Na hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét! Szia Bad Boy, szia Tamás gazda, szia Henki, ciao, üdv mindenkinek! Na, hát akkor újra stream, szia Jani, hello, hello, üdvözlök mindenkit! Újra Farming Simulator lesz, és akkor ugye ott fogjuk majd folytatni, ahol a múltkor abba hagytuk, és szombaton pedig akkor jön majd a LEGO stream. Itt, ami mögöttem van, ezt a kis Kawasaki Ninját fogjuk összerakni majd, aztán majd utána jönnek a többiek szépen lassan, és akkor szerintem el is kezdhetjük a játékot. Most kivettem az összes ilyen dirt modot, nincsen semmi dirt mod berakva, úgyhogy azok nélkül fogjuk csapatni, és megnézzük, hogy most lesz-e valami gond itt a játékkal. Páran írták a YouTube-on ott, hogy a Steyerrel is váltani kellett volna, meg stb., de hát igazándiból automatán volt a traktor, tehát nem azon múlt a dolog, hogy én nem váltottam, de mindegy is igazándiból. No, aztán ugye, mivel van Seasons, itt majd télen át kell gondolni a dolgokat, hogy mit akarunk, hogy akarunk. Még ha jól emlékszem, egy gyomírtás is hátra van, tehát azt is meg kell csinálni a picike földön, ami van, és hát majd nem tudom, hogy eljutunk-e odáig, hogy hogy hívják, ott megoldjuk. Ugye, hogy a búza itt szárba szökkenjen, és akkor be tudjuk takarítani. Nem tudom, hogy odaig el fogunk-e jutni a mai részben, de majd kiderül. Ugye a trágyázás megvolt, oké. És szerintem csináljuk meg Csináljuk meg a gyomírtást. Nem emlékszem, hogy milyen gyomírtó lett berakva, vagy hát permetező. Ez. Jó, ez egy 8 méteres, 300 literes. Azt nézem, hogy az csak a izének a magasság, hogy hol legyen. De legyen itt. Az alapszín az meg kb. Ez kék egyébként. Jó legyen gyári. Veszünk egy ilyen nagyon durva permetezőt, meg kell hozzá venni egy gyomírtót. Legyen most ilyen helm. Nem a kortevát veszem, hanem a helmet. És akkor nem is tudom, hogy szerintem ezzel megyünk. Ezzel megyünk, mert emögé nagyon illik ez a kis szerkezet, én szerintem, úgyhogy. És megvesszük majd azt a ifát is, amit beraktam, ugye lecseréljük majd a kis farönk szállító pótkocsinkat nagyobbra, így akkor nem lesz már ilyen probléma, hogy lassan tudjuk a fákat elhúzni és berakni a gyárakba. Azzal elvileg sokkal egyszerűbben meg lehet majd oldani. Aztán remélhetőleg jó sok pénzt fogunk keresni. Ugye rengeteg raklap van már készen most is, amit el kell majd adni, de lesz még majd. Meg igazándiból azért télen akarok egy pár fát kivágni, mert egy az, hogy a gyárak üresen ne annyira menjenek. A másik meg, hogy ki akarom próbálni ezt a faronggyűjtő modot, be lehet oda pakolni ugye amit kivágunk, és akkor egyforma méretben kiadja nekünk, hogyha kikérjük. Úgyhogy ott tárolni tudunk jó sok fát, hogyha akarunk majd, és nem bepakolni a gyárakba. Csak hát azt is meg kell majd venni. Mondjuk így ez a 26 km/h, ez még mindig nem a leggyorsabb, de nem baj, kárpótol minket a traktornak a szépsége. Úgyhogy az is valami.
Hát van. Majd azt is fogjuk csinálni, tehát majd el kell. Idővel úgyis kell majd autólados pótkocsi is, úgyhogy mindenképpen be kell majd ruházni. De egyébként nem baj az, hogy lesz pénzünk, tehát hogyha csak a búzából lenne pénzünk, amiből nem is lesz pénzünk, mert gyakorlatilag a állatoknak lesz ugye, tehát a csirkéknek lesz abból kaja. Azt nem fogjuk eladni a búzát. Akkor abból túl messzire nem mennénk. Ezt meg majd egyszer, ha jövünk ide pótkocsival a bolthoz, akkor elviszik. Vagy ha veszünk valami olyan járművet, ami... Mondjuk lehet, hogy az ifára feldobjuk majd valahogy, és akkor azzal elvisszük a tanyára. Na, egyébként ez egy tök szép kis mod. Ez ilyen kis házi, kis gazdaságokba, kis TS-ekbe való. Nekem rohadtul tetszik, mert tök egyszerű, egy hordó, meg gyakorlatilag a permetező, és akkor ennyi. Tehát nincsen túl bonyolítva, nincsen óriási nagy gép hozzá csinálva, hanem legegyszerűbb. Azt ennyi. Nem is nehéz, bármilyen traktorral el lehet húzni. És igazándiból, ahogy észrevettem, a modderek is úgy észrevették, hogy sok embernek van igénye ilyen gépekre, meg járművekre, meg felszerelésekre. Elég sokan csinálnak mindenféle ilyen apróbb dolgot. Úgyhogy majd kíváncsi vagyok, hogy a Farming Simulator 25-höz mik lesznek, vagy milyenek lesznek. Természetesen sokan játszanak a nagy gépekkel is, mert ugye azokat is mindig hozzák be, az újabbakat, a nagyobbakat, meg az egyre erősebbeket, de valahogy ezeknek a kisebb, régebbi gépeknek most nagy reneszánsza van, mert biztos, hogy mindenki játszik valamilyen kis retro farmon, vagy kis TS-ben, vagy valami ilyesmivel. Hát csak az a kérdés, hogy elég lesz ez a mennyiség erre a földre, vagy kell esetleg egy kicsivel több. Bár megmondom őszintén, eddig mindenki tartott, úgyhogy drágya is, vetőmag is, nem kellett semmit pluszba feltölteni. Na, meg is érkeztünk. Aztán elkezdünk innen. Szépen kinyitjuk. Milyen kis egyszerű tényleg, tehát semmi extra. Na nézzük. Hát igazándiból szépen végigmegyünk, és akkor remélhetőleg mindenhol meg lesz a gyomírtás. Én nem is emlékszem, vagyis arra emlékszem, hogy az előző részekben mutatta, hogy hol van megcsinálva, most meg ugye nem mutatja, tehát nem változik a talajtextúra. De hát mindegy, majd próbálunk úgy menni, hogy nagyjából mindenhol jusson, aztán kész. Igazándiból elvileg látszódik a traktornak a nyoma, legalábbis nagyon minimális módon. Hát egyébként igen. Sokan vannak ilyen, nem is az, hanem ugye általában alapból mindig azt lehet használni, és akkor azt úgy azért megunja egy idő után az ember. Aztán ezek úgy valahogy... De egyébként hangulatfüggő, mert van, hogy kellenek a nagy gépek, nagy földek, meg nem tudom. Attól is függ, milyen mapon akar játszani az ember, mert ha talál egy tök jót, akkor az, ha kicsi vagy nagy, attól játszhat rajta, de nagy mapon nem tudsz játszani kis gépekkel, meg hát kis mapon nagy gépekkel játszani sem új ötlet, mert itt kétszer meghúzod az ekét, aztán már kész is van minden feladat, úgyhogy az úgy nem annyira élvezetes. Hát remélem tényleg mindenhol megszórjuk, és akkor nem lesz gond. Kemény 10 litert elfecsköltünk már ide. Biztos, hogy nem kell újra tölteni.
Az is valami. Hát még szerintem egyszer oda-vissza, aztán készen vagyunk. Szia Balázs, hello, hello, mi a helyzet? Szerintem nagyjából ennyi. Itt átmentünk rajta mindenhol, ahol kellett, úgyhogy nem hiszem, hogy nagyon kimaradt volna bármi is. Viszont most már majd tényleg valóban kell csinálni egy plusz fészert, mert itt most már nem igazán férek el a gépekkel. Úgyhogy kelleni fog majd egy plusz tárolóhely, ahol be lehet pakolászni a dolgokat. Ez egyébként így befér, nem akad be oda fölülre? Nem jól van. De, úgyhogy egy picit lejjebb kell engedni így, és akkor így beférünk. Aha, így már jó. Nagyon jó. És le is akasztjuk, mert egyelőre idén már nem fog kelleni valószínűleg. Semmi arra felé? Na hát az jó, ha semmi extra nincsen. Na, legyen akkor az, hogy elviszünk még egy adagot eladni a dolgokból, mert például ugye hát ha bár mondjuk itt nem nagyon van feltorlódva, hát egy kicsit a faszénből el lehet, mert az föl van, ott nem gyártottunk semmit, abból még nem készült nagyon semmi, paradicsomból sem. Hát pelletből van egy pici, vagyis a palletből, ugye a raklapból. Hát ebből meg sok. Tehát ebből el kell vinnünk jó párat, úgyhogy akkor azt fogjuk csinálni, hogy először a nehezet fogjuk előre fölrakni, mert ugye az eléggé megborítja a járművet. Az nagyon nehéz. Abból pakolunk előre. Ebből a kis pelletből, vagy 4 raklapot legalább. Utána szerintem fölrakunk pár raklapot, és utána faszenet a végére. És az úgy szerintem jó lesz. Itt megállunk, és akkor szépen. Ez az, ami nagyon nehéz, ez gyakorlatilag 4 tonna egy ilyen, úgyhogy ez nagyon leterheli a pótkocsit. Ezzel teleraknánk, lehet, hogy el se bírna. Ennek aztán van súlya. Bár nem is tudom, hogy volt ennyi egyébként, tehát... Ja nem, mert igen, mert 4000 literes, úgyhogy az utolsó az nem. Akkor onnan szemből fölrakunk rá egy kis raklapot. És akkor az is fogy legalább. Abból is kevesebb lesz. Oké, ezt kicsit hátrébb rakjuk már. És akkor egy ilyet még földobunk. Ez mondjuk nem túl nehéz, mert ez csak 1000 liter, hát 1 tonna. És már csúszik elfele egyébként, húzza el a súly. Érdekes. Ezt egyébként nem tudom, hogy miért van ez így, de ez nagyon sokszor előfordul, hogy így elcsúszik a járgány, pedig ez így hülyeség, mert az életben se csinál ilyet. Mizu? Hát elvileg minden rendben, úgyhogy kijött az új videó YouTube-ra, remélem, hogy mindenkinek tetszik, még mindig egyébként csúszik, nem tudom miért. Kicsit bugos. Na egyébként túl sokat ebből se akarok fölrakni, mert akkor meg nem marad hely a faszénnek. És egyébként ugye a YouTube-ra akkor már fölkerült a harmadik sorozatnak az első epizódja. Gyakorlatilag ez a 3 fog most menni, a Supermarket Simulator, a Gas Station Simulator és a Clothing Store Simulator. Én egyébként úgy vettem észre, hogy talán a Supermarket Simulator az, ami egyelőre a legnagyobb népszerűségnek örvend, de majd meglátjuk, hogy a sorozatok végére melyik lesz az, amelyikre a legtöbben voltatok kíváncsiak, vagy
akartátok látni. Igazándiból mindegyik ilyen szimulátorjáték, és nekem úgy ezek most bejönnek, tehát így tökre tetszenek ezek a fajta játékok. Az jó. Ez így. Ez így köszi. Tehát így ezt old meg. Nem is értem, hogy besüllyedt a talajba, vagy mi baja van ennek. Nem elég erős a traktor, vagy nehéz, hogy elbírja. Na mindegy, rakunk hátra még súlyokat. Lehet, hogy a súlyelosztás nem tökéletes. Egyébként tényleg kíváncsi vagyok, mert ugye ez gyakorlatilag 3 különböző játék. A Supermarket Simulator, a Gas Station, meg a Clothing Store. Egyébként nem tetszik a raklap neki, a 4000 izés. De most nézzük most meg a másik irányba, tehát jó, most nagyjából megállt középen. Egyébként nekem a 3 közül talán a Clothing Store tetszik a legjobban, bár megmondom őszintén, ez is 1100 liter egyébként, tehát 850 kg, ez sem könnyű raklap. Ez csak 190, ez meg 4,1 tonna. Igazándiból nekem talán a Clothing Store tetszik a legjobban, de összességében a Supermarket azért lehet, hogy mégis jobban tetszik, mert ott sokkal több áru van. Tehát így a Clothing Store-ban is jó, mert van csomó minden. De a Supermarketben ott talán lehet, hogy több áru lesz a végére, és úgy kicsit izgalmasabb lesz, de egyébként nem tudom. Igen, csak attól félek, hogy fölborul, bár egyébként így is fölborulhat, tehát igazán volt mindegy. Na mindegy, rakunk még 4 raklap, szerintem fölfér, és akkor megyünk el adni. Aztán tele leszünk lével. Egyébként most ezekből a fajta játékokból van csomó, úgyhogy tervezek majd még ilyenekkel játszani, sőt szerintem stream is lesz majd belőle. Még nem tudom, hogy melyikkel, mert rengeteg fajta van, de maga a játék típus meg stílus az valamelyik ilyesmi lesz majd. Ilyen munkaszimulátor mondjuk úgy. Aztán majd meglátjuk, hogy... És az a jó ezekben a játékokban egyébként, hogy nem ilyen 50-60 eurós AAA-s játékok, hanem igazán ilyen 10-20 eurós játékok. Tehát egy komolyabb játék árából vehetsz akár 4-5 vagy 6-ot is, úgyhogy ezekkel is egész jól el lehet játszani. Na, 8 raklap faszén, egyébként ki is ürítettük a gyárat. 6 raklap, 6 raklapnyi raklap, 1 raklap deszka és 3 raklap pellet. Meglátjuk, hogy mennyi az annyi. Úgyhogy igazándiból ilyen szimulátorjátékokból van rengeteg. Ott van például a House Flipper, a 2-vel majd tervezem játszani. Vannak ilyenekből főzősek, takarítósok, ugyanilyen menedzser-szerű szimulátorok, ahol bizonyos bizniszeket kell futtatni. Egyébként azokból is van egy csomó, és azok is tökre tetszenek nekem. Úgyhogy egy kicsit én nyitok ebbe az irányba, meg hát egyéb szimulátor, tehát meg akarok maradni azért a szimulátor vonalon nagyjából, tehát most nem izék lesznek FPS-ek, meg MMORPG-k, meg nem tudom, de egy kicsit szeretnék több fajta játékkal irányba nyitni, úgyhogy meglátjuk, hogy... De ilyenkor, amikor adom el, akkor is megy úszik elfel és be fog akadni. Tehát így tök jó. Jó. 83 000 euró. Szerintem az teljesen jó bevétel. Egyébként pedig amiatt sem akarok csak egy játékkal játszani, meg streamelni. Jó, mondjuk nem egy, mert volt Minecrafttól kezdve egyéb is. De általában ugye, hogyha egyfajta dolgot csinál az ember, és ha azt megunja, akkor ott vége van. Tehát nem jó egy típusú játékkal foglalkozni csak, mert ha akár a játékkal történik valami, vagy ha megunja az ember, tehát mondjuk, aki csak VOD-ot streamel, és
egyszer csak azt mondja, hogy na jó, ez nem jó, és akkor innentől kezdve semmi, akkor az úgy nem igazán jó. Lehet esetleg War Thunderezni, vagy mással játszani, de hát ugye az már azért nem lesz az igazi, úgyhogy én szerintem legalábbis. Na, amondó vagyok, hogy pörgessünk egy napot, mert összességében még vannak fák a gyárakban, meg nézzük meg, hogy hova jutunk a dolgokkal. Ja, hát aludjunk, mert a ház itt van. Ugye nem pörgetni akarom az időt, hanem aludni. Azért raktam le a házikót. Elvileg a állatoknak is van kajájuk. Legyen mondjuk... Meddig szeretnél aludni? Reggel 9-ig. Ja, de az most egy izé lesz. Azt nem lehet. Akkor legyen... Ja, elvetést nyomtam. Alvás. Jó, 9 van, oké, akkor az alvás jelenleg nem érhető el. Aha, tehát akkor csak el kell tekernünk ezt a napot valahogy. Akkor egy kicsit így pörgessük, és akkor meglátjuk, hogy mikortól érhető el az alvás. Gondolom így már este elérhető, legalábbis remélem. 8-tól? Reggel 9-ig szeretnék aludni. Na, így már lehet aludni. Oké. Tehát így akkor átpörgettünk úgymond egy napot. Na, elkezdett nőni egyébként a búza, és hát egyelőre nem nagyon látszódik a gyom benne. A csirkék azok túlságosan sok tojást még nem termeltek. 278 darabot. De viszont már 47 van, tehát szaporodtak, az tök jó, és ettek is egy kicsit. Itt meg a paradicsom az 1000-rel termelődik, úgyhogy ezt el kell vinni majd a gyárba. Viszont most ugye arról volt szó, hogy kell nekünk egy komolyabb szállító eszköz, úgyhogy venni fogunk egy ifát. Itt van egy V50-es, berakunk egy ilyet. K700-as nincs bent, ha arra gondoltál. Venni fogunk egy ilyet. A kerékbeállításnál ezt a jó nagy ballonkereket fogjuk rakni, ezt a fajtát. Legyen rajta az is. Várjunk, ez hogy van? Nem, jó. Na mi van itt? Hát red. Nem tudom, ez milyen legyen egyébként. Lehet egyébként szürke is. Black. Az fekete, ez nem, az nagyon... IFA 50V, igen, az van, ez így jó, de a felné az milyen legyen? Fehér? Legyen egy ilyen ifánk. Ez így jól néz ki, nem? Vagy ilyen legyen? Ez így a szürke lehet, hogy jobb, nem? Ez túl sötét. Legyen így a szürke. Oké. És akkor hát ez 150 lóerő. Szerintem ez így nekünk egyébként teljesen jó lesz. Igen, ez a 125, ez a 150. Jó. Más nem nagyon kell. De még a rendszám. Az a rendszám, az legyen már a szokásos. RON. Oké. Jó, ez kell. Oké, megvesszük, és akkor ennek ugye kell egy pót, ami itt van az erdészetinél, és azt hiszem, igen, ezt raktam be, ezt a loggert. Hát ennek legyen szürke, jó, mert ne legyen olyan fekete, a felni pedig fehér. Az ugyancsak jó. Ennyi. Igazándiból, és akkor mehetünk is érte. Itt is van. Ezeket meg elvisszük, ha föl tudjuk rakni, nem tudom, hogy... Ó, az IFA, gyerekek! Nagyon jó. Tökéletes lesz.
ezzel sokkal több fát el lehet majd vinni. Azért ez menő. Menő az ifa, gyerekek. Menő. Csak az a kérdés, hogy ezt el tudom-e vinni úgy, hogy nem fog leesni, mert én azt szeretném, hogyha nem esne le. Hát az ott eléggé... Hát ez itt nagyon hülyén megborult, de mindjárt lekötjük, és akkor jó lesz. Kicsit nagy az a pót hozzá, dehogy is. Ez szerintem teljesen tökéletes. Figyelj, hát erre duplán fölfér a izé. Egyébként nem nagyon van kisebb, tehát gyakorlatilag ugye ez is nagy. Ez ugyanakkora, amekkora van. Ez is nagy, tehát igazándiból nem nagyon van választék, tehát igen, ez az megvan, ez ugyanakkora, csak van rajta izé, hátlap itt, vagy előlap. Úgyhogy nem baj, elhúzza, figyelj, 150 lóerő. No problémo. Sima liba. Egyébként ezzel nem is nagyon lehet semmit változtatni, igen. Direkt raktunk rá ilyen jó nagy kerekeket, úgyhogy tud terepezni az ifa. Hát egyébként oda előre mehetnek a 8 méteresek, meg oda hátra is, tehát igazándiból úgy lesz, és akkor ugye középen nem lesz fa, tehát nem ilyen nagy 16 métereseket vágok majd, hanem a 8-asokat dobáljuk föl erre. Vagy hát nem tudom, ha egyszer eljutunk odáig, hogy veszünk egy autóladost, akkor az meg magától földobálja, de akartam egy ifát, hogy legyen, mert ne az legyen, hogy valami Volvo, vagy valami, nem is tudom milyenek vannak, Lizard, vagy egyéb, úgyhogy én most ifával akartam szállítani a fát. Ennyi. Ha már MTZ, akkor legyen ifa is. Majd meglátjuk egyébként azért, hogy húzza el. Tehát vannak egyébként különböző ifák, csak egy a baj velük, hogy van velük baj. Tehát ezt azért raktam be, mert ez modhubos, és ezzel elvileg nincsen baj. Tehát azért azt ne felejtsük el, hogy azért sok olyan moddal, ami nem modhubos baj van, és most nem igazán akartam itt mindenféle errorokat, meg problémákat. Úgyhogy ebből kifolyólag most a legtöbb mod az itt modhubos. Ja, igen, oda beraktam a trágyaszórót, úgyhogy azt azért úgy majd ki is kéne tudni húzni. Vagy nem elfelejteni, hogy az ablak alá kellett, hogy jó szag legyen bent. De nem lesz abból gond. Ezt pedig félrerakjuk valahova ide, bár egyébként nem tudom miért borult meg ennyire, de ha neki így eldőlve jobb, akkor így hagyjuk. Jó, és akkor ugye arról volt szó, hogy eredetileg arrafele akartam terjeszkedni, de igazándiból errefele is kellene, vagy errefele kéne, mert egyéb dolgok is, például ide hátra most majd csinálunk egy fészert, hogy be lehessen férni itt a dolgokkal, úgyhogy jövök is ide ugye megfordulunk itt, és jövök ide, és akkor kivágok egy pár fát, hogy egy ilyen kicsit nagyobb fészert le tudjunk Ja, jó. Miután rommá törtem az ifát, nem tudom miért akad be, amikor ott nincs is modell, de jó. Ebben a vonalban ugyancsak meghagyjuk a fákat, tehát itt nem fogom ezeket kivágni, mert így ebben a vonalban majd ott tovább építkezünk, és akkor itt ezeket fogom kivágni. Csak kell nekem egy favágó gépezet. Most már ugye nem láncfűrésszel csapkodjuk a fákat, mert az úgy nem a legjobb. És akkor, ha jól emlékszem, akkor igen, 8 méteresre vannak beállítva a rönkök. Egy párat ki kell csapni, és akkor... Majd meg kell nézni, hogy melyik gyárba kell behordani őket, mert
Mert úgy akarom őket feltölteni, hogy jók legyenek a elosztások, ne az legyen, hogy egyik az tele van, a másikban meg semmi nincs. Na, erre kidobáljuk. Szóval akkor egyelőre senki nem próbálta ezeket a játékokat, amik most a YouTube-on mennek a sorozatban? Szevasz Leanderhun, Supermarket Simulator, vagy Clothing Store Simulator, esetleg a Gas Station Simulátort, egyiket se csapatjátok, vagy nem néztétek őket? Egyébként mostában rengeteg ilyen jön ki, tehát ezek ilyen könnyen elkészíthető játékok viszonylag, és elég nagy érdeklődés van rájuk amúgy. Nézted? Na, és? Vélemény? Ment a like. Hogy tetszik? Ma volt a... Hát egyébként is én alapból szeretem ugye a szimulátorokat, tehát az olyanokat, ami tényleg... Egyébként a World of Tanks-ot is azért szeretem, mert egyébként gyakorlatilag, ha belegondolok, a World of Tanks a egyik legjobb tank szimulátor játék, tehát kinézetre egy az egyben gyönyörűen le vannak modellezve a tankok, tök szépen mozognak, élethűek, gyönyörű, mit tudom én, tehát csak pozitív dolgot tudnék elmondani róla, ha nem lenne benne ugye az a óriási balanszolási hiba, vagy probléma, meg hát a agyérgörcs, amit kapsz a játék közben, mert egyébként meg az egyik legjobb játék. Tehát tényleg nincs még egy olyan játék, amiben olyan szépen néznek ki a tankok, olyan gyönyörűen vannak megcsinálva, és egyszerűen élvezet vele lövöldözni, csak hát ott nem azzal van baj, hanem ott a többi részével van a baj. Faforgás fizet jól, dehogy is. Faforgásból semmi pénz nem jön te. Volt az árkád? War Thunder a szimulátor? Jó. Ebben most már csak azért sem megyek bele, mert igazán annyira egyik se érdekel, hogy ezen most vitatkozzak, hogy problémázzak, mert a VOT az nekem egyébként kinézetre mondom nagyon tetszik, tehát nem azzal van baj is. De egyébként igen, hát a irányítása az ilyen szimulátoros, tehát tényleg úgy fordulsz, lősz, csá, semmi extra. Azt tudom, hogy sokat fotózom, múltkor már itt beszélgettünk róla. Na, még azt az egyet, jó? Még azt ott. Lassan már itt nem tudok átmenni a tönkökön, annyi van, de elszaladt ott a szarvas, vagy az őzike. Őt nem akarjuk levágni, mert most nem kell a kaja. És már megint ez a fa túl vastag a gépnek, tudod mit? Akkor nem fogom kivágni, akkor kézzel kivágom, jó? Egyelőre ide lerakjuk. Semmibe, de egyébként kétféle típusú ember létezik a világon, aki tud nyugodtan játszani a VOD-tal, és aki nem tud nyugodtan játszani a VOD-tal. Én nem tudok nyugodtan játszani a VOD-tal kategóriába tartozok, én fölcseszem magam rajta. Sokkal szebbek a War Thunderben a járművek? Én nem tudom, én a VOD-nak a grafikájára igazándiból én senkit nem hallottam még panaszkodni. A balansz az igen, tehát az RNG meg a balansz, hogy gyakorlatilag a játék majd eldönti, hogy te nyersz, vesztesz, vagy meg hogy kikkel rak össze, tehát ezeket személyesen ismerem ezeket a problémákat, de én a grafikára még nem nagyon hallottam senkit panaszkodni. Aztán lehet, hogy a rossz embereket hallgatok meg, vagy rossz videókat néztem, vagy nem jut el hozzám az info. Havi 1000 csata. Az kemény. Én megmondom őszintén, hogy én annyit tudok csinálni, hogy ha megy, tehát hogy ha nyersz, többet nyersz, mint vesztesz, akkor tudok játszani körülbelül... Aha, és ezt úgy oda kéne fölrakni. Ez valamit rosszul fogtam meg. Tehát ha jól megy, akkor olyan... Most mi a baj?
akkor szerintem egy 8-10 meccs lemegy. De egyébként, hogyha veszítek, akkor 2-3 is elég is. War Thunder szebb. Jó. Elfogadom. Bár én megmondom őszintén, hogy nem néztem. Tehát ezt szerintem itt át lehet. Igen, nincsen izéje, jó. Becsapjuk a izét, fülkét. Nem néztem a War Thundert, nem próbáltam. Én amiket láttam streamereknél, nekem olyan egyszínű szürkének, gyenge színeknek tűnt, tehát nem egy durva színvilágú, vagy most lehet, hogy aki streamelt és játszott, nem volt annyira jó gép, és nem volt maxon a grafika, de például az ilyen városok, meg tereptárgyak az ilyen eléggé, hát hogy is mondjam, nem mondtam volna szépnek, már megint hol a fám. Valahol itt vágtam ki, arra dőlt, és hol a vége. Én vagyok ennyire... Ja, itt van, jó van. Lehet mondom, hogy akit néztem, az nem max grafikán játszott, meg nem volt jó gépe, de igazándiból a VOT még az én gépemen is szerintem jól néz ki. Grafikán még a porszemet is látod? A légynek a szőrt a seggén, mi? Mindent is. Na, előrébb megyünk az ifával. Ez itt jó lesz. Na, feldobáljuk ezeket a 8 métereseket. Van bőven, úgyhogy... Elhiszem egyébként, tehát okés. Okés, hogy jó. Majd, ha meg lesz az új gépem, akkor szerintem a War Thunder az ingyenes, ugye? Tehát ezt letöltöd, aztán játszol, mint a bottal. Ha meg lesz az új gépem, akkor lehet, hogy kipróbálom és csűröm neki max grafikára. Sok játékot ki akarok egyébként próbálni, mert ugye hát elég öregecske a gép, és igazándiból nekem még talán a GTA 5 sem ment ugye max grafikán, mert ott is azért voltak gondok, úgyhogy... Mindegyik gyárba vigyek egy ilyen teli pótkocsival, hallod, azzal el fog menni a stream, tehát azért ez így nem tudom mennyire megy gyorsan, de megpróbálok minél többet kivágni, meg hát közben mondom, előre is kéne majd menni az időben. De rajta vagyok a témán. Ezt egy picit hátrébb kell rakni, mert nagy becsűrje itt nekünk a izét. Fülkét. Most egyelőre első körben annyit akarok, hogy a fészer meglegyen. Tehát, hogy be lehessen állni majd a járgányokkal, ne ott az út szélén a sárban, mocsokban álljanak, hanem legyen itt legalább fedél a fejük fölött, mert valószínűleg tartom, hogy lehet, hogy még akár télen esni is fog a hó. Mi az, hogy a raklapos az nem termel semmi pénzt? Nézzenek oda, hogy le van szóval a raklapos gyár. Pedig egyébként hol a izé? Egyébként fullon van, tehát abban tényleg nem viszek, mert fullon van, tehát az fullon van, oda nem kell. Figyelj, a raklap, az kérlek szépen, nem is tudom hol a raklap. 2300. Mi a probléma vele? Jó, oké, aláírom, hogy az előre gyártott fal a legdrágább, mert az 15 000, de egyébként a hosszú deszka is jó, a fagerenda is 8000, tehát az is jó áron megy. Faszén 3005, ez 4002 a pellet. Tehát, jó, oké, 2003, igen, a fa, tüzelőfa, a tűzifa az 4200, jó, akkor majd a tűzifáshoz is dobunk egy párat, oké? De akkor nem dobunk a raklaposba, mert akkor az
azt termeli a legkevesebbet. Oké, megértettem. Na, szerintem egyelőre egyébként egy körre ennyi elég lesz. Remélem az összeset fölraktam. Ezt egy picit arrébb rakjuk, mert ez nekem eléggé hülyén áll. Nem tetszik. Jó, lekötjük. És akkor, igen, az összes megvan, jó van. Na, kikavirnyázunk itt, és akkor... Jó, de vegyesen is volt, tehát ott azért, tehát ha beviszünk egy ilyen elemes raklapot, akkor azért az nagyon megdobja ám. Tehát... De egyébként most is vegyesen volt, és valami, mint 80 000-et kaptunk, vagy mennyit? Na, várjunk, mert akkor ide kell egy jó pár önköt ledobni, hogy ez is készüljön, mert akkor legyen ebből is, meg nekünk is kell térre, tudod, ha jön a hideg, akkor ne fagyjunk már meg. Legalábbis jó lenne, ha nem fagynánk meg. Oké, 1, 2, 3. Legyen egy combosabb is. Jó, ez a combosabb. 4. Na, nézzük, ez mennyi. 3700. Jó, legyen még egy kicsi, hogy meg legyen a 4000. Ó, ezt így kicsit arrébb vittem, mint kellett volna. Jó, megvan a 4000, mehetünk tovább. Jó, ezt egy az egybe beviszem az amerikai gyártóegységbe, és akkor a következő meg a izéba megy majd ami a pelletet gyártja. FS25, hát az FS25 az még odébb van, az majd november 12-én jön, de lesz majd FS25. Ha eljutunk odáig. Azt még előbb meg kell élni. Tehát így 40 fölött már azt mondja az ember, hogy azt tényleg meg kell élni. Viszont ott már van paradicsom juice, úgyhogy az is majd meglátjuk, hogy milyen áron megy. Ugye nem eladjuk a sima paradicsomot, hanem azt is tovább feldolgozzuk. Na nézzük, ez nem tudom, hogy így beugrik-e, beugrott. 16 000 liter fa van, úgyhogy ebből egy darabig ez el fog ketyegni. FS 19, 22. Ez most a 22, igen egyébként. Ha ez volt a kérdés. Na gyerünk, azaz. Csapjad neki, IFA. Fölváltott 2-esbe, 3-as. Kihúzatjuk. 4-es. Egyébként nekünk volt IFA-nk, és meg nem mondom már, hogy hány sebességes volt, nem emlékszem rá. Egy emelőfalas IFA-nk volt, 5-ös. Ez 5 sebességes. Arra emlékszem, az Aviánknak nagyon idétlen hülye váltója volt, ilyen kormányváltós, azt én nagyon nem szerettem. A IFA-nak azt hiszem izé volt, talán padlóváltós, nem is tudom pontosan, nem akarok most hülyeséget mondani. Oké. Kell nekünk a mini daráló. Csak nehogy a csirkéken menjek át, mert akkor ledarálom a csirkéket. És az nem lenne jó. Ők se örülnének, meg én se. Na. Akkor. 1. 2. 3. 4. Azt hiszem 6 fát vágtam ki, ugye? Igen, 5. Egyébként eddig ez a legjobb ilyen farönk eltüntető. Oda mész és így sicsüty, és már el is tűnt. Na várjunk, mert ebben a vonalban, jó, szerintem több fát nem kell kivágni. Viszont nem állok ide, mert akkor itt egy kicsit most építkezünk. Ezt egyelőre itt hagyom. Oké, és a favágóval is eljövök innen. Mert egyelőre útban van. Ekkora hely szerintem elég lesz, legalábbis remélem. No, akkor
hogy is állunk? Építkeznünk kell. Ezt egyébként majd itt kicsit kibővítem, mert nekem ez itt nem annyira tetszik, tehát elég vékony ott az út. És akkor kell nekünk fészer, és ugye vannak bent ilyen fa, valami ilyesmit már raktunk le, ez nem jó, az pici, hát megmondom őszintén, ez sem túl nagy. Ez sem. Hát ez meg nem jó, mert ez ugye ott levágja a sarkát, és azt még nem akarom. Na most vagy ilyet kéne, vagy ilyet kéne. Igazándiból ez az, ami nagyobb valamennyivel, mint a másik, úgyhogy szerintem ilyet fogunk rakni, jó? Egyet legalább, tehát minimum egyet. És akkor maximum itt a izékat fogjuk tárolni, a felszereléseket, tehát ide bedubáljuk a felszereléseket. Nem tudom, hogy mennyire rakjam így közel hozzá, de ez nagyjából egy vonalban van, ugye? Aha, jó. Na, mondjuk nem tudom, úgy kb. Ide. Jó. Jött a tereprendezés. És ugye akkor arról volt szó, hogy ezt itt egy picit megnöveljük, hogy itt azért elférjünk a járgányokkal, mert azért el kéne majd jönni. Kb. Így. Ott az egyébként megmaradhat mellette a zöld, mert azért legyen, tehát nem teljesen ízét akarunk. Na, valahogy így remélem ez elég lesz, és akkor egy picit tudjátok, ez a füvesítés, meg egyéb. Na, én szerintem teljesen jól néz ki amúgy. És akkor ide be lehet állni. Például ezzel a farönk nyűvővel most már nem kell ott elől tárolgatni, be is állok vele. Ugye a hétfői napon kijött a Pazornak a mapjáról a első látásra a videó. Nem tudom, hogy pontosan mikor lesz majd az, hogy fölkerül ugye a modhubra, de ha föl fog kerülni, akkor én szeretném majd kipróbálni. És valószínűleg tartom, hogy egy ilyen, hát hogy is mondjam, közösségi szerverszerűséggel, hogy játszunk így egy kicsit együtt a mappon, próbáljuk ki. Szerintem ez is túl vastag lesz neki. Igen, ez a fajsz túl vastag. Úgyhogy majd várható, hogy valószínűleg addigra egyébként ez a... Na. Most ezzel ugyanúgy mi van, tehát így... Azért, mert ez nem túl vastag neki, vagy ez is túl vastag neki? Nem jó. Szóval akarok majd egy ilyen közösségi szervert csinálni belőle, viszont nem mindenféle moddal, hanem valószínűleg csak gyárival. Tehát most nem akarok külön MTZ-ket keresgetni, meg mi működik, meg mi nem működik, hanem csak játszani szeretnék rajta egy kicsit. Bedobunk majd valamennyi lóvét, és akkor próbálgatjuk a mapot, leteszteljük, hogy működik multiban, és akkor lesz ott valószínűleg egy live, és akkor megnézzük, hogy mi a helyzet. Valószínűleg tartom, mert egy olyan 2-3 hét kb. Mire átfut, hogy lehet, hogy addigra ez már be lesz ugye fejezve. Ez jelenleg most azt hiszem a 4. rész, és olyan 6-8, maximum 10 részt terveztem ebből a mapból, tehát többet nem. Utána jön egy ilyen kis, lehet, hogy majd VOD, nem tudom, vagy lehet, hogy lesz egy ilyen Helldivers-es stream,
Ugye itt most jelenleg a... Nem akarsz rámenni valahogy? Azért. Jelenleg ugye az előfizetéseknél a jelvények azok a Helldiversből vannak, meg YouTube-on is. Úgyhogy mindenképpen akarok majd egy Helldivers-es vagy streamet, vagy videót, vagy valamit, hogy miről is, vagy honnan is vannak ezek a jelvények, ugye? Csak hogy mindenki azért lássa. És egyébként is egy nagyon jó játék, én nagyon szeretem, úgyhogy lesz belőle majd mindenképpen vagy live, vagy videó. És akkor utána megnézzük ezt a mapot, és akkor utána meg jön majd valamilyen szimulátorjáték, egy másik fajta, majd megnézzük azt is, hogy melyik játék és abban mit fogunk csinálni. Aztán majd valami hasonló lesz egészen Farming Simulator 25-ig, ha meg kijön, akkor meg ugye azzal fogunk majd játszani. De ott is szeretném majd ezt a szimulátor vonalat tovább vinni. Csak arra az egy mapra, arra az egy alkalomra. Tehát nem lesz itt most állandóan közösségi, meg vissza sem akarok rá teljesen állni. Egy dolgon gondolkoztam, hogy előfizetőknek elképzelhető, hogy lesz egy szerver, tehát aki előfizet a csatornára, annak ugye valószínűleg lehet, hogy lesz egy külön szerver, még nem 100% egyébként, és ugye azért is nem akartam most már nekiállni a dolognak, mert gyakorlatilag nem sokára kijön a 25, úgyhogy nem láttam túl sok értelmét. De hogyha kijön a 25, akkor valószínűleg tartom, hogy lesz egy előfizetői Farming 25-ös szerver, ami mindig elérhető lesz majd az előfizetőknek, a Twitch előfizetőknek. Legalábbis a terv az ez, hogy szeretnék egy ilyen előfizetői szervert. És akkor azon majd... Kezdtél miért kapnál a gyerek? Jaj, elviszem az utolsó darabkát, gyerekek, hát figyeljünk már oda a munkára is. Miért? Na, azt oda jó kidobta, azt ott soha nem fogom megtalálni, azt a fogpiszkálót, hallod. Miért kapnál agyérgörcsöt? Mi a baj a közösségi? Egyébként ez itt pont jó, ennek itt lesz a helye. Ez pont jó kiszámoltam, hogy annak oda kell férnie. Na még azt is ki kell vágni, hogy hagyjuk ott az út szélén, hogy ez itt egy... De nem, ez itt nagyon útban van nekünk, nem? Na jó, egyelőre nem vágom ki, meglátjuk. Lehet, hogy megmarad. Viszont elrébb kell jönnöm az ifával. Így. Itt átudunk rajta. Azaz. Szépen megpakoljuk. És akkor ezt visszük a pellet gyárba. Ugye azt hiszem az van lefogyva. Ja. Hát az az igazság, hogy előfordul, de hát most figyelj, annak pont az a lényeg, hogy akkor ott van mindenkinek az esély, hogy jöjjön játszani, és akkor ha akarnak, akkor tudnak, tehát ez sajnos benne van. Ez ilyen. Tudod, nagy számok törvény alapján. De akkor tessék Tamás, ott van a előfizetői szerver, valószínűleg ott jóval kevesebben lesznek majd, úgyhogy... De lesz a előfizetőknek egy kis plusz, hogyha szeretnének, akkor ott lesz a szerver, és akkor lehet nyomni. Ezt viszont itt lehet, hogy rosszul csináltam, mert először lehet, hogy oda kellett volna pakolni a fát, és nem hátra, de nem baj, majd most már megoldjuk így akkor okosban. Vannak még itt nagyobbak. Nem tudom, Balázs, hogy kivágjam-e azt a fátot, mert megmondom őszintén, hogy az a pót volt, nem a fa. Ez ugyanúgy, ahogy ott oldalt is vannak azok a fák, nekem itt egyébként tökre tetszik, hogy egy ilyen kis valóságtartalma van így a dolognak, hogy azt a fátot direkt nem vágtuk ki, mert hogy ott nem tudom, jó helyen van, vagy valami akármi. Ilyesmi. Na.
Ez itt eléggé. Most meg még eléggébb. Ez sokkal rosszabb lett, mint volt. Azt is le kell lökni, azaz. Igen, egyébként ugye magának a bótnak ezek a tartói nem modellek, de a izék azok igen, tehát abba beleakad a fákba. Azokba. Na. Jó, most már a tetőt is összecsesztem. Nagyon jó. Nagyon gyengén megy ennek a felpakolása most. Nem sikerül a legjobban. De nem baj, egy helyre visszük most, úgyhogy ez egy helyre fog bekerülni szerencsére. Nem kell vele külön pakolászni. Jó, az ott most már jó lesz. Oké. Kövi. Egyébként ezzel itt egyetlen egy probléma van, hogy ebben mindennel bele fog az ember akadni. Tehát akár traktorral akarunk itt megfordulni, vagy kombájnnal, vagy bármi más egyéb felszerelésen. Na, hol van ez az utolsó darabka, ami kiesett? Tehát bármivel akarunk itt megfordulni, az tuti, hogy bele fog akadni, és rohadtul nem lesz jó. Na, szerintem itt felszettünk mindent, ugye? Úgyhogy én amondó vagyok, hogy ezt vágjuk ki, gyerekek, mert ez egyébként rohadt jól néz ki, hogy tényleg itt az útszélén van egy fal, de minden egyes alkalommal bele fogunk szaladni, meg akadni, úgyhogy ki kell csapni. Ezt ki kell innen csapni, úgyhogy. Na, szóval akkor mindenki látta a új sorozatokat a YouTube-on? Hogy repült a fa? Még a varjak is elrepültek, alatt beszartak. Ennyi, ez egy jó nagy fa volt, úgyhogy ez rendesen összetörte a kocsit. Na szóval mindenki látta az új videókat a YouTube-on? Mentek a lájkok, mentek a kommentek, gyerekek? Pörögjenek azok a lájkok. Legyenek meg az összes videó alatt. Nem, egyébként pont azért próbálok különböző játékokat majd, vagy játékokból csinálni sorozatokat, hogy azért változatos legyen, és azért mindenkinek találjon olyat, ami tetszhet neki, vagy tetszik neki, úgyhogy. Mert biztos vagyok benne egyébként, hogy másnak is azért vannak olyan játékok, amikkel még szívesen játszik, tehát nem csak a farming. Úgyhogy, na, dobjuk fel az utolsókat. És nem esett le egy se? Csak így repültek egyet? Jó. Akkor jó. Akkor örülök neki. De azért a csirkeóra csak rád borult. Jó, oda már én dobtam rád. Na igen, ez az, hogy... Egyébként ezért kellett az ekkora pót, hogy ez ne okozzon neki gondot, hogy itt szanaszétálnak a fák rajta. Jöhet az utolsó. Előtti. Hát ez nagyon csúnyán van egyébként fölpakolva, tehát ezt én aláírom, hogy ez nemhogy nem szép, de nem is biztonságos. Tehát én oda nem tenném be a kezemet a rönkök közé. Majd leszedjük róla. Remélem, hogy el tudunk kanyarodni majd. Ja, pont ezek nem tetszenek? Nekem egyébként azt tetszik benne, hogy semmi olyan bonyolult nincsen, csak csinálni kell. Tehát megrendeled, kirakod, jön a pénz, eladod, kasszázol, foglalkozol esetleg még apróságokkal. Például a Gas Station Simulatorban nekem a minigémek rohadtul tetszenek. Na, a rönk az... De átmegy rajta az IFA, megoldja. Tehát ezek a minigémek nekem például a Gas Station Simulatorban rohadtul tetszenek. A másik kettőben annyira ugye nincsen, de az nekem nagyon bejövős, úgyhogy... Tehát ilyen játékok biztos, hogy lesznek még, mert nekem viszont nagyon bejön, úgyhogy... És én nézegettem külföldi videósokat,
hasonló játékokkal, ott is elég sokan nézik, tehát ott is eléggé népszerűek. Lehet, hogy pont az egyszerűsége miatt, hogy nem annyira bonyolult egyébként, tehát nem igazán atomfizika. Hát remélem, hogy itt elveszi egy részét, igen. Hoppá, oké. És akkor van még rajta. Jó, és az utolsót valamiért nem akarta. Az túlságosan kiesett a körön kívülre. Mi történt azzal? Nem lógott be, most sem lóg be. Ott? Jó. Gyakorlatilag 27 000 liter fát behordtunk ide. Úgyhogy szerintem teljesen jók vagyunk. És azon gondolkozom, hogy áll a... Nem, az itt van. Hogy áll a gyárunk, a paradicsom gyárunk. Elfogyott a paradicsom. Jó, tehát akkor gyakorlatilag most át kell hoznunk onnan a paradicsomot a gyárba, meg hozni vizet, és akkor az is termelni fog. De előtte még hozunk ide a szenes gyárba is, és akkor utána mehet a dolog. Közben pedig eladjuk a erdészeti felszerelés. Ezt eladjuk, mert nem húzgálunk már, meg ezt is eladjuk, jó? Mert ez sem kell. Okés. Na. Még egy kör megy a faszéngyártóba. És utána pedig visszük a paradicsomot a helyére. Csak közben itt ki kell vágni ezeket a cuccokat, hogy elférjünk. Mert föl fogunk rájuk akadni. Egy biztos, hogy nem lesz problémánk, tehát anyagi gondunk, mert egyszerűen rengeteget fogunk keresni. Most ezekkel a dolgokkal. Nem tudom pontosan hány fát sikerült kivágni. Ez 2, de megint ilyen 5-6 volt én szerintem. 3. Ezt túl magasan vágtam. 4. 5. Ez volt a nagy. 6, és még itt egy volt a bokorban, azt hiszem. Aha, jó, megvan. Oké. Mehetünk vissza. Oké. Na, egyébként itt egyre nagyobb terület le van pucolva. Úgyhogy kezdünk egyre jobban állni ezzel a dologgal. Készül a következő földünknek a... Hát egyébként egy hasonló szélességű, csak lehet, hogy egy kicsit mélyebb földben gondolkozom. Úgyhogy most ezeket itt akkor kicsapkodjuk. Hogy minél nagyobb területet le tudjunk majd pucolni. És arra fele visszük most a fákat. Egyen már is jobbak vagyunk. Egy biztos, hogy fát ültetnünk itt nem fog kelleni, mert eszméletlen mennyiségű fa áll rendelkezésünkre. Ajjaj. Kicsit beakadtunk. Hát azt nem nagyon gajazta le a végét egyébként. Na mindegy. Azon gondolkozom. Na, tessék, a búzát ott rákcsálja a kis őzike. Oké. Még egy. Nem is tudom, hogy azok ott már kellenek-e. De ezeket még biztos, hogy kicsapom itt.
Ezt a 3-at még tudja, úgyhogy ezek még mennek a lecsóba. Aztán meglátjuk, hogy most akkor tényleg széltében vagy hosszában akarunk ezzel foglalkozni. Jó nagy kupacot rakunk ide, meggyújtanánk, akkor jó darabig itt égne, nem lenne hideg az erdőben. Úgyis már október van, kezd hűvösebb lenni a játékon belül. Kicsit már hullanak a levelek is, ami most pont nem látszódik, mert ugye egy fenyőerdőben vagyunk. Ez ugye eléggé örökzöld. Jó, hát lehet, hogy egyébként az utolsó fa, az ott az a vastagabb, az megint vastag lesz a gépnek. De hát nem tudok mit csinálni, mindig esik egy ilyen így a végére, ami vastagabb, mint a többi. Jó, ő lesz az. Mondjuk jó lenne, aki tudnánk vágni, nem kéne megint láncfűrészezni. Nem, ez igen. Ez igen, ez már ránézésre megy, tehát az túl vastag, az láncfűrész lesz. Na nem baj, megoldjuk. Hoppá, ott van egy fa. Itt maradt egy fadarab. Ez az. Hát ez jó picike, tehát ez így, ez a kis füty is itt maradt. Ez valahogy elkerülte. Lehet, hogy ez repült le, amikor ott rádőlt a fa ifára. Jó. Itt megcsapjuk. Ó, hát nem igazán arra akartam, hogy dőljön, de most már akkor mindegy. Kijebb hozzuk ide. Lássunk is valamit belőle. Igen, ezzel ez a baj ugye, hogy ezt még le is kell így galjazni. Ez tök jó, hogy a gép már megcsinálja, de ezt nekünk itt meg kell csinálni. Jó. Fú, jó hosszú. Oké, még itt egy utolsó csapás. Azt akkor mehet. És most az utolsóval kezdem, és akkor nem fog eltűnni. És most előre rakjuk a fákat, nem úgy, mint az előbb. Mert itt az előbb ezzel probléma volt. Így, az mondjuk megint bekandikál a hátsó üvegen. Oké. Ez ilyen nagy, egyben maradt. 1,4 tonna. Az tényleg szép. Az tényleg szép. Hát ezek nagyon elő vannak, most kicsit hátrébb kéne őket húzgálni. Ne rúgjanak bele a fülkébe. Hát ezek meg fixen 8 méteresek, ugye, mert ezt a gép vágta. Azért most már, nem is tudom, de szerintem legalább egy olyan 60-80 fát kivágtunk, tehát azért
Jó nagy írtást csináltunk itt, ugye végig itt fák voltak, ahol a szántóföld is van, ugye az is tele volt fával. Ugye itt is már most legalább vagy 20-at kivágtam. Úgyhogy szépen írtjuk kifele az erdőt. De egyelőre ennyi elég lesz, ezzel el lesznek egy darabig a járak, és szerintem legalább egy-két napot tudunk majd akár pörgetni. Hogy azért haladjunk a betakarítás felé is. Ugye valamikor jövő nyáron fogjuk tudni majd megcsinálni ezt a betakarítást. És hogyha azzal megvagyunk, ugye akkor utána közvetlen majd itt az új területet is meg kéne, és akkor ugye már két földön legalább dolgozgatni, mert azért egy ilyen pici föld az kevés lesz nekünk. Legalább azért legyen majd kettő. Kezdésnek jó, mert a csirkéknek elég, de másra nem igazán lesz jó. Na, még van egy pár darab. Ahogy nézem, 4. És utána meg is vagyunk. Úgyhogy hát még ott, hát nem tudom mennyit kell majd kivágni. Egy 20-30-at alsó hangon tuti. De lehet, hogy még többet. Meglátjuk. Itt van még, nem, akkor ez még 3. Lehet, hogy 4. Ezt számoltam magam. Vagy megint nem látszik ott a fűben. És lehet. Itt van 1. Meg ott van még 1, ez 2. De mondjuk ezek már csak ilyen fogpiszkálók, tehát nem ezek a nagyok. De vigyük el, mert megint útban lesznek. Találjam meg. Itt van. Jó, én szerintem elhoztuk az összeset, úgyhogy mehetünk. Megint jó tele van. Visszük a faszéngyárba. Hogy látszanak még a keréknyomok? Merre mentünk? Na, itt valahova ide kell majd ugye bedobni. Ha minden igaz. Érdekes, hogy itt pirossal van minden jelölve. Pedig ez modhubos, ez nem is ilyen össze-vissza mindenféle módos oldalról van, hanem a modhubról. Eléggé gyári. Jó, van benne 21 000 liter, az nagyon sokáig elég lesz. Jó, akkor mehetünk haza. És akkor jöhet a víz, meg a paradicsom a gyárba. Ezzel ide állunk oldalra. Ez itt pont nem lesz útban, tökéletes. Na, izé már le is tekerte a tűzifát. Ja, igen, lassan majd lesz asztalemelés, mert most egyébként egész jó, tehát most nem igazán érzem a hátamban, hogy probléma lenne, de igen, meg kell, tehát fele stream az ülve, fele stream meg állva legalább, mert úgy az egészséges, úgyhogy oda kell figyelni. Köszönöm szépen a figyelmeztetést. Na. Aztán majd
el kell adnunk a paradicsom lét, hogyha... Egyébként nálunk nincs is paradicsom juice. Tehát ugye van sűrített paradicsom, van paradicsom lé, igazándiból... Jó, hát mondjuk a ketchup az már igazándiból az ketchup, tehát ott már ugye be van fűszerezve. De szerintem ez sima paradicsomlő egyébként, tehát a paradicsom juice az nálunk nincsen. Úgyhogy... így van, nehogy gond legyen, mert volt elég gond vele, úgyhogy ne legyen belőle gond. Oké. Hát még van egy pár raklap, még ezeket elvisszük. Még 5. Aztán ide is kell egy adag víz, mert ez se fogjon ki, termelje nekünk szépen folyamatosan. Vannak egyébként még egyéb különböző dolgok is berakva, például make-up-tár, meg ilyesmi, de nem tudom, hogy most például azt rakjunk el, mert ugye a make-up-tárnál van ott ilyen egyéb dolog, hogy ha vannak virágok a környéken, vagy valamilyen például repce mellé rakjuk, és az virágzik, akkor elvileg többet ad, vagy nem is tudom pontosan, tehát vannak ilyen extra dolgok, és az hát most nekünk semmi nincs, főleg hát télen, mert most már ugye a télbe megyünk, október van. Na, ez az utolsó. És akkor mehetünk is. Köszönjük szépen. 6500 liternyi paradicsom. Visszük a paradicskát. A kis erdőbéli gazdaságunkból, tanyánkról. És már ugye azt hiszem talán, hogy a csirkék is szaporodtak, ha minden igaz. Talán többen lennének. Jó lenne, hogyha egyre több tojást adnának, mert az is jó áron megy, úgyhogy el kéne adni azt is jó pénzért. Szevasz István, hello, mi a helyzet? Arra felé. Na, és itt már van paradicsom juice. Vagy hát paradicsomlé mondom, mert igazándiból ez nálunk az. Nem is tudom, hogy itt hogy kellett berakni. Ja nem, itt magától leszámolja? Aha. Igen, itt beszámolja szépen lassan. Jó. Na, így néz ki a paradicsomlé. Egyébként olyan, mint a tej. Kb. Na, jó vagy? Örülök neki, az a lényeg, jó van. Én is köszönöm kérdésed, jó vagyok, úgyhogy minden frankó. Igen, most pedig víz kell. És azt hiszem, akkor mindennel meg vagyunk, még a fákat, amiket kivágtuk, még azoknak ki kell vágni a tönkjeit, rönkjeit. És akkor megint tekerünk vagy 2 napot, vagy egyet legalább, hogy haladjunk előre. Oké. És azt hiszem az MTZ... Aha, igen, MTZ-vel megyünk. Tele is van töltve vízzel, úgyhogy ezt betöltjük ide az üvegházba. A paradicsom ágyásba, vagy hogy nevezzem. Meg majd ezeket a bokrokat innen eltüntetjük, mert így nem annyira látnia. Szép új területünket. Na, ebben nem is fér több, jó van, tele van. Mehetünk.
Na, ki mondta? Numpad. De, és tényleg, hallod? Numpaddal följebb lehet váltani. És tényleg gyorsabban megy. Úristen, ez akkor tényleg működik? Eddig nem is néztem, de miért kell automatával fölváltani, hallod? Tehát ezt így nem értem. Mert így fölfele fölvált, csak nem éri el a fordulatot, vagy miért nem vált följebb? Hát ez így érdekes. És akkor tényleg így följebb vált az ember, és akkor megy. Hát akkor nem is tudom már ki volt, de kösz az infót. 2 hónapja Chicagóban laksz, azt hogy? Hát akkor Chicagóban most hány óra van? Chicagóban most mennyi az idő, hogy... Hát itt ugye 7:30 mindjárt. Az arrébb van vagy 8-10 órával legalább? Tehát ilyen... Mi reggel 5-6 van, vagy nem is tudom. Valami ilyesmi. Na, van benne víz, úgyhogy egy picit pöröghet megint a bót. Az oké, de én itt nyomkodtam, és akkor nem működött, most meg ment. Tehát, és egyébként meg miért kell manuálisan fölváltani egy automata beállításnál? Tehát automatikusan van állítva a sebességváltó, miért kell nekem váltogatni? Tehát ezt nem értem. Semmi olyan realisztikus mod nincs bent, és itt tessék, hogy bármit írna, hogy váltsál föl. Tehát nem is értem, hogy ez miért így van. Kicsit fura nekem most. Na, ezzel is beállunk oda a fészer alá. Dél 12 óra 22. Akkor az mennyi? Az 7, 8, 9, 10, 11, 5 órával van arrébb Chicago. Chicago az a keleti parthoz van közelebb, akkor nem a nyugatihoz, ugye? Gondolom, igen. Legalábbis, ha minden igaz. De értem én, Tamás, de most ki van véve, mondom, az összes ilyen dört, meg mindenféle hülye mod, tehát elméletileg nem is kéne neki problémát okoznia, hogy nem vált föl teljesen az MTZ. Tehát így fura, sőt, és egyébként magában ugye meg fölvált, tehát hogyha nincs mögé kötve semmi és úgy megy, akkor jó. Na mindegy, nem értem. Na, most már csak az a kérdés, hogy hol vannak ezek, amiket kivágtunk. Megint ott maradt egy, hallod? Tehát... Atya. Nagyon durván elhagyom ezeket a dolgokat, itt pedig nem kéne. Na mindegy, ezt ide kirakjuk a John Deere mellé. Hogy legközelebb majd ezt lássuk, hogy még el kell vinni. American Airlines. Na, akkor... Hát akkor ahhoz gratulálok, azért az nem kis dolog. És milyen kint az élet. Meg úgy a minden egyéb. Is van egy... Itt is. Meg ahogy nézem, még itt van ez a kettő, ugye? Ez... Meg a nagy. Jó. Hát azért az... Na, neked tetszik? Hát akkor az a lényeg, hogy... Neked tetszen, neked kell, hogy tetszen. De azért az tényleg nem semmi, úgyhogy... Az már valami. Na, ezt itt hagyjuk, és akkor... Most egy picit itt a bokrokat eltüntetjük, mert ez nekem nem tetszik itt, hogy ennyi hülye bokor van, amitől nem látunk semmit. Próbáljuk csak a bokrokat, de természetesen más is áldozatul fog esni.
De legalább látni fogjuk, hogy pontosan mekkora területet pucoltunk le. Jó, még itt is vannak. Jó, szerintem ez így jó. Na, tessék, mennyivel jobban látszódik, hogy egy szép nagy terület tiszta lett. És akkor ugye, gyakorlatilag ez itt a kis földecskénk, és hát nagyjából abban a vonalban meg is vagyunk. Még itt maximum egy pár fát majd ki kell vágni, és akkor ugye, hogyha valami ilyesmit szeretnénk, akkor hát itt még mondjuk ezeket majd. És akkor, tehát mondjuk itt 1, 2, 3, 4, tudom én, 5, 6, 7, 8, hát és innen még akkor jó sok fát. Tehát még innen legalább egy 20-30-at, és akkor arra befele mennénk ugye jóval tovább, és ott lenne a következő földünk. Na, vasárnap volt a születésnapot? Hát akkor gratulálok, akkor utólag is boldog születésnapot. Na, szerintem mindent bevittünk, amit akartunk, meg feltöltöttünk, úgyhogy hát egy napot mindenképpen átalhatunk. Egy kicsit megtekerjük, és utána alvás jön. Ugye ilyen este 5-6 körül már ment az alvás. Ez mi volt? Ez valami medvehang volt, jönnek a medvék éjszaka és megesznek minket. De kéne valami világítás akkor nekünk. Na, reggel 9-ig aludjunk egyet. Ez egy nap. Közben pedig én akkor megemelem a asztalt. És átváltunk álló üzemmódba. Most így viszont, hogy felálltam, így most már kicsit érzem, hogy ez egy jó döntés volt. Várom-e a farm? Ja, már gondolom a 25-re gondolsz, tehát nem a 22-re, hanem a farmok 25-öt várom-e? Igen. Jaj, öreg csontjaim. Oh. Na, így akkor már állva egy kicsit egyszerűbb lesz, meg jobb lesz. Na, eső lesz, úgyhogy, és már november van. Nézzük meg ezeket a csirkéket, lehet, hogy már kell nekik adni egy keveset. Túlságosan több tojás, még mindig kicsit beletekerek az időbe, hogy keljen fel az a nap és lássunk. Jó, most esik, az oké. Na, ez így jó nekünk, 1:30. Na, már van 480 darab tojás, jó sok lesz. És egy nagyon pici kaját tudunk nekik adni, ugye maradt itt még egy pár zsák. Beborítjuk nekik a élelmet. Nem sokat, de... Jó, ez a zsák ez eltűnt, úgyhogy ennyi. Hát én várom a 25-öt, ja. Kíváncsi vagyok rá. Jó, van bőven paradicsom. Nézzük meg a gyárakat. Igen, itt elfogyott a paradicsom a gyárban. És szerintem az összes többi meg tele van. Igen. Jó, azok is tele vannak. Ez is tele van, az izé még megy. Az nincs tele. Jó, oké. Na, akkor kell a pótkocsi, és akkor megyünk, eladogatjuk a dolgokat. Mert rengeteg raklap van, amit el kell adni. Akkor nem leszel szabad, amikor kijön, miért most tudnám vele? Hát november 12-én jön, tehát azért az még jóval odébb van. November 12. Na, most megint vegyes felvágott lesz, mert minden raklapból fogok fölrakni, ami fölfér. Tehát vegyesen fogjuk eladni a dolgokat. Először is viszünk tűzifát.
Viszünk legalább 2 raklap tűzifát. Jó pénzért eladjuk. Feltéve, hogyha nem esik le a... Itt érdekes, az egy ilyen picit szélesebb. Jó, azt hiszem ez az utolsó, tehát több nincs benne, igen. Lesz majd még 2 raklap. Ja, azon a héten dolgozni fogsz, aha. Hát figyelj, igazándiból utána is rengeteg ideig fogsz tudni vele játszani, szerintem 2-3 évig megint az egy farming lesz, tehát most is ugye a 22-vel már ugye 24 van, és 21-ben jött ki, tehát már évek óta ezzel játszunk, úgyhogy nem hiszem, hogy nagyon rövid idő lenne a vele való játékra, mert sok idő lesz rá, úgyhogy... Na, viszünk a faszenet is. Jó, megnézzük, hogy egy ilyen vegyes felvágott, az mennyi pénzt fog hozni, amin lesz szinte minden, mert nem biztos ám egyébként, hogy minden fölfér. Lehet, hogy valami nem fog fölférni. Például az rohadt nagy 2 sorba. Hát az például nagyon nagy helyet foglal. Igen, de ezért is akarok vinni paradicsomot, vagy paradicsomlét. A elem az nagyon sokat foglal, ugye, és arra vigyázni kell, hogy elférjen. Na. Jó. És megvan. Valamit lehet, hogy egyébként rakok 2 sorba, mert például itt az amerikai az eléggé tele van sok mindennel, tehát sőt a is tele van a raklapos, úgyhogy abból valószínűleg rakunk több tételt. Na, nézzük akkor. Ebből tuti, hogy mehet 2, mert ez könnyű, tehát ez csak 600 kiló. Egy. Kettő. És akkor jött még egy a tetejére. 3. Csak itt már azért figyelni kell, hogy úgy rakjuk, hogy jó legyen. És itt a 4. Oké. Szerintem ebből is rakunk 2, mert egymásra mehet 2 ilyen. Tehát egyébként paradicsom nem is fog fölférni. Sőt, még a raklapos raklap sem biztos, hogy fölfér. Oké. De egyből kidobta a kövit, úgyhogy ebből is van bőven, amit lehet vinni. Ó, csak nem így, hogy leborogatjuk az előzőeket. Ebből is van, mert rakja ki a kövit, úgyhogy rengeteg pénz itt van bent. Majd ezeket el kell adni idővel, mert jobban állunk pénzzel, mint idővel. És akkor bedobunk a hátsó részre egy ilyet is, mert ez éri a legtöbbet, ugye? Ebből van a rengeteg víz. És akkor a hátsó részre pedig... jó, hát az jó helyen van. Hátsó részre pedig rakunk raklapot. Most nem tudom, vigyünk paradicsomos témát. Vigyünk azt is, nem? Mert igazándiból hát azért azt... Jó, hogy nem fából van, de azt is gyártunk, úgyhogy adjunk el azt is egy keveset. Egyébként ebből van egy autólóados, még azt hiszem a No Man's Land-en használtam egy ilyen Krón pótkocsi. Megint csúszik gurú. Az nekem rohadtul tetszett, majd lehet, hogy azt be kéne rakni, és akkor azzal lesz itt az autólóad, bár nem tudom, hogy mindent föl tud-e venni. Oké. Már megint elfele csúszik, nagyon jó. Van még itt, ahonnan ez jött, úgyhogy
Rakni kell fölfele. Így, és ez az utcsó. Egyébként ez is 1,1 tonna a paradicsomlé. Azért ez sem kevés súly. Nem minden térkép tölt be, hát pedig elvileg be kéne. Lassan már egyébként nem bírja el ez a kis trak, ezt a sok súlyt, föl fogunk borulni, hallod. Hát mennyi van rajta? Rengeteg. Jó, mondjuk a raklap az hál' Istennek nem nehéz. De abból is el akarok vinni legalább 4-et, mert sok van. Úgyhogy kell azt is eladni. Na, így gyakorlatilag szinte minden, sőt, minden termékből viszünk eladni, nem? De minden van a kocsin. Bírja az? Félek ezektől, mert félek ezektől, hogy fölborul. Azt utána meg olyan nehéz fölállítani, hogy valami hihetetlen. Ha kamion lenne, akkor oké, de ez azért csak egy kis traktor, érted? Tehát... igen, tudom, itt le van ugye kötözve. Ugye picit arrébb rakjuk úgy. Így, és akkor még egyet. Hát tényleg nem akarom, hogy szétboruljon, meg fölboruljon, mert akkor utána lesz ám vele gond bőven. Így. Oké, és akkor jött az utolsó. Csókolom, mehetünk. Kanyarba igen, tehát kanyarban extra óvatosan kell menni. Egyébként össze lehet számolni, hogy ez 4, 6, 8, 10, 12, 20, 25 ezer liter van rajta. Tehát azért az elég sok. Úgyhogy gyakorlatilag van rajta tűzifa, faszén, pellet, deszka, gerenda, hosszú deszka, falazóelem, paradicsom lé és raklap. Igen, egyébként benne van, simán fölborul, tehát vigyázni kell. Ha kamion van elől, akkor azért az egy komolyabb tétel. Akár az IFA, vagy valamilyen nagyobb kamion, az szerintem viszont nem nagyon fog vele fölborulni, úgyhogy... Viszont ezután meg ugye megint vinnünk kell paradicsomot a paradicsomgyárba, mert az ott nagyon durván termelődik, úgyhogy... Vagyis a paradicsomlégyárba. Konzervgyár. Régen nálunk ugye mindent úgy hívtak, hogy konzervgyár, és akkor ott készültek a dolgok. Minden is. Még mi is csináltunk otthon paradicsomlét. De hát most már nem kell mindent meg lehet kapni a boltban. Na, nézzük akkor, kezdjünk el számolni. Kezdjük el adni a dolgokat. Valamit gyorsabban lepucol, valamit lassabban. Oké. Egész szépen adja. Azaz. Na, tessék. 122.461. Azért az eléggé szép bevétel. Nagyon durván tele vagyunk pénzzel. Hát igen, de ez a Fend, ez egy picike traktor, ez csak a 300-as. Úgyhogy egy 100, nem is tudom, 130 lóerő, valami ilyesmi. Azért ez nem olyan nagy. Ráadásul még súly sincs az elején, hogy fogja egy kicsit. Pedig az jó lenne. Az sokat segítene az első részén, ha lenne rajta súly. Ajaj!
megakadt a hátulja. Kicsit nagyobb ívben kell itt jönni a csirkéknél, mert elviszük a csirkeólat. Na. Most megpakoljuk a pótkocsit. Van bőven, mert ugye még tárolni is tud, van benne 3000 liter. Úgyhogy bőven lesz paradicsom. Előbb is durván sokat adott. Csirkék hogy nyomják? Én most ebben itt direkt ebben a sorozatban ilyen elején ilyen pici dolgokkal akartam kezdeni, hogy ne egyből nagy gépekkel kezdjünk, meg amit lehet ilyen újdonságokat kipróbálni, hogy amit még eddig nem nagyon csináltam, hogy legyen benne valami új dolog, nem mindig ugyanazt használjam, úgyhogy ebben most vannak ilyen eddig nem használt dolgok is. De egyébként ez tök jó, mert ezeket még most kell kipróbálni, amíg nem jön ki a 25, mert utána úgyis már csak a 25-tel fogunk játszani, úgyhogy utána itt már nem annyira fog az ember modokat keresgetni, meg próbálgatni, meg játszani sem szinte, mert hát általában mindig a legújabban játszik az ember, bár legalább is én úgy vagyok vele. A régebbiekkel egyébként sokan játszanak még, tehát nem azt mondom, hogy nem játszik vele senki, de én általában ugye mindig a legújabbakkal játszom, és akkor ugye azokról csinálok videót, meg tartalmat. Na. Jó sok paradicsom van. Egyébként lehetne más is gyártani, csak ugye most a légyár az ehhez lett berakva. Néztem egyébként, igen. Tehát a 7 Days néztem, ugye, hogy kijött abból is a 1.0-ás. Nem tudom. Igazándiból a hosszú-hosszú évek alatt olyan sokszor játszottam már vele, hogy szinte nagyon tehát többször is kijátszottam, és nekem már egy picit unalmas. De egyébként nem csak a 7 Days-el, tehát a Factorio-nál is kijött, ugye. Tehát ami már legalább 5-10 éve ilyen korai hozzáférésű volt, és most kijött, úgy nem tudom, azokat úgy már már kicsit unalmasak, vagy nem tudom. Tehát lehet, hogy vannak benne újdonságok, meg mit tudom én, de nem tudom, engem annyira most nem mozgat meg, akkor úgy mondom. Ugye abból is volt, hogy nem is tudom hányszor játszottam vele, hány sorozat sok, és szinte majdnem mindent, amit lehetett, megcsináltunk benne, úgyhogy most valahogy nem érzem úgy. Ott is az a baj, hogy sokat kéne vele játszani. Tehát abba is legalább egy ilyen 10 részt bele kéne rakni, és az gyakorlatilag több mint egy hónap, majdnem másfél hónap. És nem igazán tudom, hogy annyi ideig érdekelne a dolog, úgyhogy Minecrafton is ezért gondolkoztam, hogy legyen egyáltalán Minecraft, mert ott is most a 1.20-szal, nem is tudom, hogy játszottam-e, ott is vannak újdonságok, de ott is sokáig tart, nem tudom, majd meglátjuk, hogy most kicsit próbálnám így ezt néha majd újabb játékok legyenek, vagyis hát, hogy ne csak mindig ugyanazzal játszak, főleg úgy, hogy tehát főleg egy 7 Days-szel, amivel már ugye rengetegszer játszottam. Na, gyerünk. Pakoljuk be gyorsan a gyárba. De egyébként nem tudom, hogy mennyivel lett másabb, mert oké, hogy 1.0-ás, de ugye rengeteg verzió volt, rengeteg féle módon játszottunk vele, és ilyen bázist, olyan bázist, amolyan bázist, mindenfélét csináltunk, úgyhogy és utoljára, amikor játszottam vele, az már majdhogy nem a vége volt, tehát ott is már rengeteg minden. Jó lenne, ha heti 2 live-ból egy nem FS lenne? Hát
most ez csak ilyen próba jelleggel van, ugye, amit mondtam, hogy 6-8, nagyon maximum 10 egymás után követő streamnél fogok egy játékkal játszani, most ez az FS, tehát most ez az FS lesz, és ugye utána pedig lesz egy nem egy FS, tehát mondjuk egy VOT, vagy egy Helldivers, vagy valami, és akkor utána meg ugye mondjuk lesz egy, most tök mindegy, egy Supermarket szimulátor, abból is lesz egy 6-8-10, akkor utána lesz megint egy VOT, vagy egy valamilyen egyrészes valami, nem tudom, valamit megnézünk, utána lesz egy másik játék, egy House Flipper mondjuk, abból is, vagy tehát most valami ilyesmi. Tehát most egyelőre így gondoltam, de nem tudom, tehát most egy héten egy ilyen játék, egy olyan játék, az meg én úgy kevésnek érzem, hogy haladós legyen. Most így a farming azért jó, mert így ugye azért egymás után szépen haladgatok. Tehát ez is most a 4. rész, azért most már itt elég sok mindent sikerült elérni. Most lesz benne ugye 12 óra, de aztán nem tudom. Igazándiból alakulhat, majd meglátjuk. Én egyébként úgy vettem észre, hogy például ha most FS van, akkor mondjuk úgy 3-4 részig van iránta érdeklődés, és 3-4 rész után már jóval kevesebb rajta megtekintés, tehát annyira nem vonzza az embereket. Tehát lehet, hogy az a 6-8-10 is, amit én mondtam, hogy addig játszok egy játékkal, az is lehet, hogy sok, nem tudom. Meg hát ugye játékfüggő is. Elméletileg a csatornán elvileg a legtöbben a farmingot nézik, de ott is, tehát amit mondok ugye, hogy van egy pár rész az elején, amíg nagyobb az érdeklődés, aztán hogy visszább esik. De most már, tehát akkor például, most azt mondom, hogy egyik nap lenne egy akármilyen játék, utána meg egy 7 Days, de és akkor az is olyan 3-4 rész után, de nem tudom, lehet, ez egy érdekes dolog, hogy az ember hogy lövi be a schedule-t, ugye, hogy mikkel játszik, mikor játszik, nem tudom. Mert gyakorlatilag ugye, hogyha valaki szereti az FS-t, akkor az egyiket megnézi, azt utána már, ha utána más van, akkor meg azt akkor már annyira nem fogja. De mondjuk ez arra is igaz, ha meg ugye nem lesz FS egy darabig, mert más játék lesz helyette. Lehet, hogy erről ki kéne írni egy szavazást, hogy ki mit gondol, vagy mit látnának szívesen, vagy mit néznének szívesen. Meg egyébként most ez a nyári időszak, ez ugye olyan szempontból elég uborkeszozom, hogy azért nagy rész az emberek nem otthon ülnek a gép előtt és nézik a játékokat, meg játszanak, hanem azért a nagy részük az vagy elmegy nyaralni, aki tud, vagy ugye, mivel most van meleg, most elmennek strandra, elmennek a családjukkal különböző programokra, kültéri programokra, ugye, amit nyáron lehet, vagy például akár csak elmennek motorozni, ugye én is, hogyha úgy van, akkor elmegyek, vagy elmennék motorozni, vagy bármi, tehát így van, tehát egy darabig, most én is ezen gondolkoztam, hogy lenne a legjobb, meg hogy lenne a legideálisabb. Meglátjuk, nem tudom. Lehet aztán, hogy most tényleg lehet, hogy lesz egy heti egy ilyen, egy olyan. Tényleg nem tudom. Majd kiderül. De összességében, amit mondtam, egyébként lehet, hogy igen, hogy több pörög, de például most ugye itt a YouTube csatornán is ugye most 3 pörög egyszerre, de ez meg lehet, hogy sok lesz, hogy 3 megy, mert ugye most akkor, ha kijön egy rész, akkor utána 2 különböző alkalmat kell várni, hogy utána megint jön a harmadik, és akkor az legyen. Tehát fene tudja, nem tudom. Ezek érdekes dolgok. Na, áthordtunk mindent, amit akartunk. Most fát nem fogunk vágni, hanem megyünk egyből a decemberbe, én szerintem, hogy
hogy pörögjön a dolog, és közben meg hát azért a búza az csak növöget, tehát csak nagyobb lesz. Jó, megint eltekerjük egy ilyen 5-6 óráig. Atya úristen, milyen sötét van. Most nem morognak a medvék. Nézzük meg. Alvás. Reggel 9-ig megint. De mondom egyébként, tehát van rengeteg olyan játékötletem, amit szeretnék streamelni, meg szeretnék vele játszani. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi hogy lesz, merre, hány méter. Mihez sikerül CD kulcsot szerezni, ugye az is nagyban meghatározza a dolgokat. Jó. Na, és akkor most jön az, hogy megnézzük ezt a tároló dolgot, mert ezt mindenképpen meg akartam nézni. Ez nem is tudom, hogy hol van. Sílóknál lehet, vagy Wood Storage, ez az, igen, ez sílóknál van. Na, tehát ennek ugye az a lényege, hogy az ember szépen odahordja a fát, és bele tudja dönteni, és utána egyforma méretben tudja kiszedni. Tehát egy elég jó kis dologról van szó, és azon gondolkozom, hogy mondjuk valahova ide, vagy nem tudom, ide. Hát, hogy ide kéne. Ide ledobna azokkal párhuzamosan, vagy egy folytatólagosan. Jól is néz neki. Nagyjából. Jó. Szerintem így ledobjuk, és akkor innentől kezdve ide is be tudunk hordani pár dolgot, egy picit terepet rendezünk. Nem nagyon, csak hogy egy picit olyan jobb legyen itt a kinézet. Rakunk még szokásos füvet. Jó. Na, és akkor megyünk fát vágni. Egyébként pedig igazándiból ugye a nagy csatornákkal nem is lehet, meg nem is akar az ember sem versenyezni, meg úgymond hozzájuk olyan szempontból igazodni. Tehát most ugye megvan az a körülbelül 5-10 olyan csatorna, akik ugye viszik a Twitch-et, most lehet őket sorolni a VR-tól kezdve, ugye Nessájon át körülbelül 5-10 ember, vagy 5-10 csatorna, ugye, akik a 2-3-4-5 ezres megtekintéssel rendelkeznek, és igazándiból ott ugye, hogyha új játék jön, akkor úgyis náluk nézik az emberek, tehát mindenki megy oda, hogy na, akkor milyen lett az új játék, ott fogják megnézni, és ilyen szempontból ugye nem is lehet, nem az, hogy labdába rúgni mellettük, meg nem is kell. Na, egyébként így néz ki télen, hogyha szépen ugye föl van a fólia tolva. Úgyhogy ilyen szempontból ez egy kicsit megköti az embereknek a kezét, hogy ki mit streamel, meg mivel játszik, mert azért be van határolva. De remélem ezt a fát ki tudja vágni. Jó, ki tudja. És ugye most van december, mindjárt ránézünk majd a kalendáriumra, hogy mit mutat, hogy mikor fog a búzánk egyébként. Valamikor olyan, nem is tudom, június környékére fog teljesen beérni. Akkor fogjuk tudni majd. Igen, most van ugye december, tehát még január, február, március, április, május, június és júliusban fogjuk tudni learatni a következő, vagyis hát azt a búzát, úgyhogy ez még nagyon odébb van, gyakorlatilag
három hónapot tudtunk csak eddig tekerni, tehát az eléggé lófügy. Hát Tamás, az a helyzet, igen, hogy a hobbi Zsivány Farmingnak köszönöm a követést. Igen, az, hogy hobbiból csinálod, vagy ebből élsz, ez két különböző dolog, de ugye, hogyha az ember már valamit csinál régóta, akkor azt szeretné úgy csinálni, hogy azért minél jobban menjen. Tehát minél több emberhez jusson el, minél nagyobb közönsége legyen, minél többen nézzék. Tehát igazándiból azért az, hogy valaki hobbiból csinál valamit, az nem zárja ki, ugye, hogy nem próbál minőségi videókat, streameket csinálni, és amennyire lehetséges, minél több embernek készíteni videót. Tehát azért a kettő nem zárja ki magát, és igazándiból az, hogy most hobbi, tehát az, hogy hobbi vagy nem hobbi, az egy jó kérdés, mert addig azért hobbi, amíg most hogy fogalmazzak. Tehát amikor már egyre több munkát ugye ölsz bele, akkor egy idő után azért az már egy kicsit több lesz, mint hobbi, mert akkor ott már azért az elköteleződést igényel, jobban oda kell rá figyelni, jobban megpróbálsz a minőségre menni, tehát egy idő után azért az már hobbiból, na ez már megint túl vastag, mindig kifogunk egy fát, ami túl vastag, direkt úgy vannak ültetve. Tehát egy idő után már azért az átmegy hobbiból ilyen nem azt mondjuk úgy, hogy másodállásnak. Na, tehát az már egy idő után átmegy úgy másodállásba, hogy azért odafigyelsz, hogy mert addig hobbiból csináltad, mondjuk mit tudom, néztek a haverok, meg még páran, és akkor úgy csinálgattad, de minél több időt, meg pénzt, meg energiát, meg időt ölsz bele, akkor úgy már annál komolyabban csinálod, úgymond. Hát igen, na most az, hogy a heti 2 live van, az ugye egy része a dolognak. De most, hogyha belegondolsz abba, hogy van felvett, megvágott videó kedden és csütörtökön YouTube-on, az már 2, és még van szombat, vasárnap TikTokon és YouTube-on is ugye shortsok a videók, plusz még a vodok is vissza vannak töltve, akkor rá fogsz jönni, hogy gyakorlatilag a 7 napból 6 napon van tartalom. Igaz, hogy csak 2 napon van élőadás, viszont gyakorlatilag egy nap kivételével mindenkorra jut. És megmondom őszintén, van, hogy egy rövid videót tovább tart összerakni, mint egy 3 órás live. Mert mire összeszeded a dolgokat hozzá, kitalálod, hogy mit szeretnél, és összeáll az egész, elkészül, feltöltött és meg lesz, az van, hogy 3-4, akár 5 órát is igénybe vesz. Sőt, van olyan, hogy egyszerűen én is nem egyszer jártam úgy, hogy fene-fenét evett, nem jött össze, és beleraktam 3-4-5 órát, úgyhogy nem sikerült. Na most ezt vedd úgy, hogy van mellette egy 8 órás állásod, amit csinálsz, és a 8 órás állása soha nem 8 óra, mert van idő, amíg bemész. A ebédszünetet általában sehol nem fizetik, tehát általában azért egy jó 9 és fél órát távol vagy otthonról. Emellett még van egy életed, amit élned kell, tehát rá fogsz jönni, hogy a heti 40 óra plusz mellé még ezzel foglalkozol körülbelül alsó hangon egy 15-20 órát, tehát már is ott vagy, hogy gyakorlatilag jóval több, mint egy hobbi, mert sokkal-sokkal több időt és energiát ölsz bele, mint hogy egy sima hobbi, hogy mondjuk van otthon egy akváriumod, és akkor esténként megeteted a halakat, meg havonta egyszer kitakarítod, most mondtam valamit. Tehát rengeteg, tehát azért mondom, tehát odáig hobbi, amíg tényleg csak akkor csinálod, amikor akarod, meg épp most nincs kedved, akkor nem csinálod, meg nem fordítasz rá annyi pénzt, időt és energiát. Legalábbis én most így érzem, vagy így gondolom, hogy hát ahhoz, hogy megéljél belőle, az már ugye a következő kategória meg szint, ahhoz meg hát még több. Tehát akkor azt napi közel 8 órába kell csinálni. Akkor napi 1-2 stream, napi 1-2 videó, meg még a egyéb. De egyébként megmondom őszintén, például a YouTube-on most például rengeteg a rövid videóknál, meg TikTokon is rengeteg
ez is túl vastag lesz. Hozzászólás érkezik, és próbálok amennyire tudok válaszolni. Az is rengeteg idő. Tehát amikor YouTube Shortsoknál is ilyen napi 60-80 volt, hogy 100 hozzászólás jött, mert éppen bepörgette a YouTube, és azért próbáltam, amelyikre tudtam válaszolni, az is rengeteg idő elmegy, úgyhogy lehet ezzel egyébként, most ez is túl vastag, vagy csak én vagyok béna? Nem, ez jó. Tehát lehet ezzel egyébként rengeteg időt eltölteni, ami egyébként nem látszik abból, hogy csak az ember ugye streamel. Tehát van benne munka jó sok. Na, ennyi bőven elég lesz. Ezzel most feltöltjük és ezt a picit is hozzárakjuk, feltöltjük azt a fatárolót. De hát egyébként ugye például a izék, akár a VR-osok is, meg ugye a legtöbb ilyen nagyobb videósnak ott van, hogy gyakorlatilag miből állnak a napjaik, ugye, hogy nem is mindent látnak ugye a nézők abból, amit ők dolgoznak, meg csinálnak, de azt meg kell csinálni, és az ugyanúgy viszi az időt. Úgyhogy ettől függetlenül természetesen aki ezt csinálja, azért én is ugyanúgy szeretem, tehát nem arról van szó, hogy az ember nem szereti, csak hát elmegy vele az idő. Úgyhogy csinálni kell. És ugye, amit mindig mondok, tehát most azért hozzátenném, de ezt egyébként már nem egyszer mondtam, hogy ugye ez az egyik legdrágább hobbi gyakorlatilag, mert rohadt drága a gép, és nem egy olcsó hobbi. Most így a motorozás is egyébként egy nagyon drága hobbi, így kicsit egy-két éve motorozgatok, és arra is rengeteg pénzt kell költeni. Úgyhogy azért van olyan hobbi, ami szinte nem azt mondom, hogy teljesen ingyen végezhető, mert nem nagyon van olyan hobbi, de azért van drágább hobbi, meg van olcsóbb hobbi is, úgyhogy ez a drágábbik hobbi. De egyébként ezt nem is tudom, kedden mondtam, azt hiszem, vagy előtte beszélgettünk a PlayStation 5-ről, hogyha én se streamelnék, meg nem csinálnék videókat, lehet, hogy most nem gépet vennék, hanem vennék egy PS5-öt, kidobnám a tévére, és amikor éppen van időm, akkor játszanék, aztán annyi. Tehát negyed annyiba kerül vagy harmad annyiba, mint egy gamer gép, egy PS. Tehát sokkal-sokkal olcsóbb. Na, még ezt is föl kell darabolni. Ez egyébként így igaz. Tehát megvan az, hogy mi az, ami megy, mi az, ami nem megy. Én egyébként megmondom őszintén, hogy kreatív szempontból én például a shortsokat jobban szeretem, mint a videókat. Mert a videóknál ugye ott az van, hogyha csinálsz egy ilyen 15-20 perces videót, ezt nem is tudom egyébként kik, nem is tudom, valamelyik nagyobb videósoknak, ők is ezen a véleményen voltak, hogy rohadt nehéz úgy megcsinálni egy ilyen 15-20 perces videót, hogy hello, sziasztok, én nem tudom ki vagyok, és akkor és végig pörögjön az egész, meg hogy ott tartja az embereket, és végignézzék, és mit tudom én, izgalmas legyen fenntartani azt a pörgést az egész videó alatt, mint ugye, hogy kitalálsz valamilyen ötletet, csinálsz egy egy shorts videót, és akkor ugye zene, megvágod, összerakod, stb. És akkor, de mondom, ugyanúgy van, hogy 3-4 órát készül egy olyan videó. Tehát sima videóknál ez sokkal nehezebb, és nem is mindenkinek megy. Tehát rohadt nehéz egy munka úgy előadni folyamatosan, hogy az izgalmas legyen, ott tartsa a nézőket, és akkor
pörögjön az egész. Úgyhogy nem egy könnyű munka, és megmondom őszintén, hogy azt is tegyük hozzá, hogy a gamingnél ennek úgy mostanában nagyon lement tehát az érdeklődés iránta. Most itt van ez a Két Okos nevű csatorna, két fiatal srácról szól, és nem csak náluk, tehát alapból a gaming az nem annyira népszerű, ugye, tehát ezek a mindenféle ilyen botrány videók, meg nem tudom miket csinálunk, tehát igazándiból ezek a felkapottak. Nagyon nehéz gamingből olyan tartalmat csinálni, amit sokan néznek, mert egyszerűen nem az a kategória. Tehát most az, hogy ott játsz egy játékkal, és akkor nem tudom, igazándiból nem ezt nézik az emberek. Meg lehet nézni, hogy mik a felkapott videók YouTube-on, aztán most valaki vagy csinál olyan videót, vagy nem. Tehát ennyi. De egyébként, tehát mondom, én a shortsot azért szeretem, mert én ott a kreativitásomat teljesen tök jól ki tudom élni. Ilyen rövid videóknál ki tudok találni olyan dolgokat, ami szerintem nagyjából jó. Ez úgy nagyjából a számoknál ott, tehát vannak olyan videók, amiket tényleg sokan megnéznek, meg sok a komment, meg sok a like, meg sok a minden. Ezt egy hosszabb videónál nehezebb. Hát a élőadás az meg hát élőadás. Na, alapból most mondjuk úgy a magyar közönség az nagyon max 10 000 ember, abból a Két Okost nézi kb. 5000, a VR-osokat nem tudom, 2-3 ezer, Nessai 1000-2000, meg még van a többi. És igazándiból ezeket kéne ugye a magyaroknak lefedni. Egyébként rengeteg magyar streamer van, csak a legtöbb az nem felkapott, és ilyen 5-en, 10-en, max 20-an nézik őket. És ennyi. Ugye a nagy csatornák azok, ott van a sok-sok magyar néző, és ennyi. De ezzel egyébként semmi gond, mert hát ők olyan közösséget építettek, meg olyan minőségben csinálnak tartalmat, hogy őket nézik, tehát ez igazániból ennyi. Sokan ugye mondták, hogy hát de ezért nem jó a Twitch, mert hogy a nagyoknak mindent, a kicsiknek semmit. Hát nem tudom ez így, hogy most mennyire igaz, most lehetne sorolni a előnyeit, hátrányait. Igazándiból YouTube-on meg például nem is látod, ha valaki streamel, mert ugye nem dobja föl, hogy hát most ott élőadást csinál, maximum videóit tudod megnézni. Szóval nem egyszerű, de én szerintem mindenki megtalálja azt, amit én legalábbis így próbálok, amit tudok, csinálok, aztán majd lesz belőle valami, ennyi. De mondom, nekem ez a rövid videós téma azért tetszik, mert a kreativitásomat én tök jó ki tudom benne élni, úgyhogy nekem ez egy bejövős dolog. És egyébként pedig megnézve a magyar viszonyokat, igazándiból véges a szám, tehát hogyha megnézzük a dolgokat, akkor nagyjából akik már azért régen benne vannak a dologban, már szinte majdnem mindenki elérte a maxot, amit tudott. Tehát most nem is megyek abba bele, ugye, hogy fogy a magyar, mert most nem erről van szó, de tényleg, tehát azért most nem fog előugrani a bokorból 100-200 ezer új magyar feliratkozó a YouTube-on, mert egyszerűen már nincs. Tehát szinte már mindenki feliratkozott mindenkire, majdhogy nem mindenki ismer mindenkit. Nem hiszem, hogy nagyon komoly izék lennének ilyen szempontból. Sőt, megmondom őszintén, hogy igazándiból vannak is olyanok, most neveket direkt nem mondok, mert nem akarok pontos neveket mondani, de olyanok, akiket régebb óta
és van közte külföldi is. Tehát néztem videóikat, és akár még követtem is őket. Nagyon-nagyon lefogytak a nézőik, és nem egy-két éve csinálják a dolgot. Nagyon-nagyon lefogytak a nézőik, újak nem jönnek, sőt van, hogy már egyszerűen kevesebb is a feliratkozójuk, mint volt. És hoppá, így leesett. És igazándiból nagyon látszik az, hogy most nem tudom szebben mondani, vagy valami, de ilyen kb. Ilyen, hogy így meghalnak, elhalnak csatornák, mert egyszerűen ez a YouTube-tól is függ, hogy egyszerűen nem dobja a videókat. Tehát én is volt olyan farmingos külföldi, akit néztem, és tök jó volt, és inspirációt jelentett, meg mit tudom én, de egyszerűen elhalt a csatorna, hiába csinált videókat, nem ajánlotta a YouTube, nem dobta föl, nem iratkoztak föl, nem nézték, és végül igazándiból, ha jól emlékszem, abba is hagyta, tehát ennyi. Úgyhogy érdekes dolgok ezek. Nem csak az kell ugye, hogy dolgozzál rajta és csináld, mert egyszerűen nem se a Twitch, se a YouTube, se semmi nem partner benne, tehát nem kerülsz oda, hogy tudjál előrébb jutni, akkor egy idő után el fog halni a dolog, mert hát ez egy olyan dolog, hogy tök mindegy, mondhatok bármit, elkezdesz edzeni, súlyzózol, csinálod, még úgy is eszel, meg alszol, meg minden, de egyszerűen, hogyha fél év, egy év, nem tudom, 2 év alatt semmi fejlődést nem látsz, és azt mondod, hogy hát ugyanúgy nézek ki, pénzt tettem bele, időt tettem bele, energiát tettem bele, és nem fejlődtem, hát akkor hagyom. És általában a kezdők, ugye, akik elkezdik, olyan 90-95%-a az mindenre jut, mert ugye nem jutnak el odáig, és akkor utána van az a pár százalék, akinek ugye azért összejön, vagy alapból marketing szinten kezdik, mint például ez a Két okos, hogy csináltak olyan, nem is tudom, valami vírusos, vagy vírus videós témát, tehát hogy ilyen nagy kamuval bepörögtek, és akkor úristen fölkapták őket. Na nézzük ezt, hogy néz ki. Hát, na. Tehát akkor a fát, amit ide hoztunk, az 26.605 liter, és akkor itt van ez a 3 darab, ez jelképezi, hogy mennyit raktunk bele. Egyébként igen, tehát előbb, amit akartam mondani, hogy itt Twitchen is ki van alakulva, tehát igazándiból ezek az arányok minimálisan fognak. Tehát ha kijön egy új játék, azt 5000-en megnézik a VR-osoknál, amikor streamelik, hogyha egy új ember elkezdi streamelni, 1-2 ember fog oda hozzá tévedni, és nem fogják nézni, mert megvan az a törzshely, ahol nézik. Meg az összes többi, akiket felsoroltam nagyjából. A YouTube-nál hasonlóan van, tehát hiába csinálsz te bármiről bármit, hogyha nem fogja földobni, meg az emberek már megnézték máshol, akkor ennyi volt. És igazándiból nagyon minimálisan tud csak ez a dolog mozogni. Viszont ez nem jelenti azt, hogy nem érdemes csinálni, mert hogyha élvezi az ember, meg úgy érzi, hogy ez tényleg, ahogy én is mondom, hogy én nagyon szeretem ezeket. Tehát jön egy tök jó ötlet, és akkor na, hogy tudjuk megvalósítani, nekem ez a része nagyon tetszik. Hogy tudjuk megvalósítani, írunk hozzá valami scriptet, összeszedjük, megpróbáljuk, megnézzük, hát ez szar lett, akkor elvetjük, és akkor abból nem lesz. De ez tényleg, ez tök jó lett, és akkor jól néz ki. Van 1-2 ember, akinek meg szoktam esetleg mutatni, hogy mi a véleményükről, és ez tök jó, meg minden. Na jó, akkor kimegy, és akkor és akkor van rajta, nem tudom, 1 millió megtekintés, úristen, de jó lett, és akkor tök jó, tehát úgy, ez olyan, ugye visszaigazolás, na, akkor az jó volt. Van, amikor meg beleteszel még többet, és akkor atya úristen, ez nekem annyira tetszik, 10 millióan megnézik, és akkor 100 000 like, meg nem tudom, és akkor tehát maga jó volt, tehát összességében a like arány, meg a megtekintés arány nagyon jó, viszont nem lett akkora megtekintés rajta, mert nem volt olyan mondjuk a videó, hogy na azonnal berobban valami, és akkor rögtön megfogja az embert, hanem egy kicsit lassabban épült fel. És akkor itt ezeket a kis apróságokat ugye az ember úgy megtanulgatja, és akkor tudja, hogy nagyjából mi az, amit tud
csinálni. Na, innen akkor ki tudunk venni fát, mégpedig úgy, hogy egy fa az 6 méter. Tehát, hogyha mi innen például most kikérek 5 darab fát, akkor ugye a 26.605 literből 9.305 liter lesz az, amit kiad. És ide nekünk leszámolja. Tehát ez azért jó ez a mod, mert ide behányjuk az összes fát, amit akarunk, utána pedig szépen egyen faként kidobja nekünk, de egyébként ezt most visszadobom, mert nekem most nem kell, itt nyugodtan elfér a raktárban. Egyébként ezt Artemus Prime-nál láttam, ő is egy YouTube-os, és érdekes, hogy neki is például onnan vettem az inspirációt. Neki például a TikTok sokkal jobban megy, mint a YouTube. Szóval ez is egy olyan érdekes dolog, hogy a két platform között mi a különbség. Valakinek az egyik jön be jobban, van akinek a másik. Pedig közel azonos dolgot csinál. Szóval nagyon érdekes dolgok. És egyébként, hát nem tudom. Szóval valamilyen szempontból az ember próbálja úgy csinálni, hogy jó legyen minden téren a nézőknek is, hogy minél jobb minőségi videókat gyárts, meg magadnak is, hogy fejlődjél, mert ha mindig ugyanazt csinálod, meg mindig ugyanazt a dolgokat fogod csinálni, akkor nem fogsz se fejlődni, meg se előrébb jutni, úgyhogy mindig egy picit változtatni kell, meg gondolkodni, hogy mi az, ami jó lehet. És ez mind kutya fülét nem ér, hogyha nem jönnek össze a dolgok, mert akármi miatt. Úgyhogy ennyi. De egyébként erről rengeteg podcastet lehet hallgatni, meg olvasni a témáról, meg foglalkozni vele. Vágjuk ki azokat a cuccokat ott, nem maradjanak ott. Úgyhogy... Tehát igazándiból ez a hobbi youtubozás, hogy most csak úgy hobbiból csinálgatok videókat, az szerintem úgy alapból már annyira nem létezik. Tehát lehet, hogy valaki csinálja, de ott az rövid időn belül vagy abba hagyja, mert annyira nem lesz sikerélménye, hogy tényleg semmit nem tud előrébb haladni, vagy olyan szinten előrelép, hogy akkor meg még komolyabban csinálja, és akkor meg hát még több emberhez ér el. De egyébként nem tudom, ezt a haktuakos lányt ki látta vagy hallotta. Ez egy amerikai csaj, és egyébként volt nálunk is, mert rádióban is foglalkoztak vele, meg sok más helyen. Nála is egyetlen egy videóval népszerű lett, és onnantól kezdve fölépítette a saját brandjét, ráment erre az egészre üzletszerűen, és eléggé befutott. Tehát igazándiból ez így működik. Úgyhogy ez most már így működik, és nyugodtan példát lehet venni onnan, mert gyakorlatilag általában mindig onnan kell példát venni, mert ott csinálják úgy a dolgokat, hogy hatékonyan, és általában mindig onnan veszünk át dolgokat, nem? Ott hogy szokták ezt mondani, hogy onnan jönnek be a trendek, vagy valami ilyesmi. Tehát ha valaki valamit úgy akar csinálni, ugye, hogy azért annak legyen is valami olyan látszata, hogy az profi, meg minél jobb legyen. Na mindegy, ez csak egy ilyen kis érdekes kis témázgatás gyakorlatilag. Na pakoljuk föl a paradicskát, aztán vigyük el megint a gyárba. Most ezeket egyébként itt hagyhatnánk, és csak megtekerhetnénk úgy az időt, de nincs szívem így hagyni itt őket, tehát ez mind pénz, meg jó nagy bevétel tényleg, tehát most
ennyit megéri vele dolgozni. De például itt van a Farming Simulator is, ugye ott vannak olyan nagy csatornák, akik csak a Farming Simulatorral foglalkoznak, és most meg így a vége felé, amikor már ugye a Farming 22 lecsengőben van, bár annyira megunták az emberek, őket sem nézik nagyon. És ez például azért egy olyan embert, aki ugye ebből él, azért az eléggé rosszul érint, hogy eddig mondjuk tök lazán megélt belőle, utána meg hát már nem igazán ugyanúgy van megtekintés minden videón, hát és így. Tehát ez így addig jó ugye, amikor az ember dolgozik a munkahelyen, és akkor bármi van, kapja a fizetést. De ugye amikor már vállalkozó az ember, és akkor ugye már hát abból van pénzed, hogy amit dolgozol, itt hát akkor már nem úgy él meg belőle az ember, aztán na most akkor mi legyen? Folytassuk, vagy menjünk el dolgozni? Esetleg valahova. Szóval nem egyszerű a dolog. Egyébként van pozitív példa is, mert most nem is tudom pontosan a csatornának a nevét, de az a lényeg, hogy egy hát ilyen fiatalabb srác csinálja, és egyébként Minecraftot játszik a videó alatt, de ilyen kicsit mélyebb témákat boncolgat, meg beszélget közben, és ilyen, hát közel szinte nulláról indult, és azóta már nem is tudom, legalább az 1000-es feliratkozó számot elérte, és van megtekintés viszonylag a videóin, tehát vannak ilyen példák is, és azért érdekes, mert azért ez a ritkább. Tehát főleg úgy ugye, hogy YouTube-on 5 milliárd csatorna van, és hát azért rengeteget egyáltalán nem lát az ember, mert egyszerűen nem jut el hozzá, úgyhogy bármit is próbál, és hiába van ilyen intelligens kereső, meg ajánló, meg mit tudom én, azért az nem igazán úgy működik, ahogy kéne. Pedig lehet, hogy rengeteg olyan csatorna van, ami érdekelni az embereket és néznék, és ennek ellenére mégsem kerül oda ajánlóba. Na, szépen ott letekeri, és akkor utána hozunk még ide vizet is. Na, ez meg is van. De egyébként én egy ilyen felmérést is szívesen megnéznék, hogy például a gaminget azok, vagy azt például ezt a livestreamelést milyen szinten nézik az emberek. Tehát ugye van ez a ilyen 40 pluszos kategória, aki egy jó 20 évvel ezelőtt ugye elkezdett játszani, vagy 30 évvel, és akkor ugye még úgy azért általában játszik, és akkor ők nézik ezeket a mondjuk Twitch live-okat, meg YouTube-on végigjátszásokat, tutoriálokat, vagy például azért a 20-as éveikben járók is nézegetnek ilyen dolgokat, vagy a 10 évesek, tehát, vagy egyáltalán nem néznek livestreameket. Tehát azért mondjuk ezekre a dolgokra én kíváncsi lennék, hogy milyen arányban vannak ezek a dolgok. Mert ez azért sok mindent elárul, tehát hogyha a fiatalabbak nem nagyon nézik ezeket a dolgokat, akkor itt a Twitchnek is, és múltkor erre már volt is szó, hogy a Twitch azért eléggé veszteséges, tehát akkor itt a Twitch az pár év alatt eléggé nagy bajban lesz, mert
mert nem lesz utánpótlás. Érdekes, hogy a filmeknél is egyébként, ha belegondolunk, ugyanez van, mert ugye most a óriási nagy bevételeket ezek a szuperhős filmek termelik, amiket Alexnek köszönöm a követést. Ezeket a szuperhős filmek adják a nagy bevételeknek a nagy részét, amit viszont ugye azok a képregényt vásárló 30-40 évesek most, akik ugye akkor fiatalabbak voltak, amikor még nem voltak a filmek, csak a képregények. És hogyha ugye ők is már nem fogják nézni, akkor ugye az sem lesz, tehát érdekes dolgok ezek, nem tudom, hogy alakul majd így a jövője ennek az egésznek. Ja, föl kéne váltani. 9-esbe az MTZ-vel. Egyébként Tamás visszatérve erre, hogy leáldozott meg, hogy bevált csatornák, a rövid videóknál meg nem ezt veszem észre. Tehát valóban, hogyha rendes videókat nézem, akkor rohadtul nem lehet már olyan számokat elérni, hogy követőket szerezni egy-egy normál videóval, viszont ezekkel a rövid videókkal meg igen, tehát sokkal jobban nézik ezeket a telefonokon az emberek ezeket a rövid videókat, mint a rendes videókat, szóval nem tudom. De egy biztos, hogy valószínűleg, ha ilyen rövid videót csinálsz, akkor hogy mondjam, jobb rövid videókat csinálni, mint például livestreamelni. Most egyelőre úgy néz ki a dolog. De ez mondjuk egy ilyen nagyon erős kijelentés, de én ezt valahogy így érzem. Legalábbis most hoppá, vizet kéne tölteni a tartályba. Hát én valahogy úgy érzem, hogy valahogy ez így helytálló. Mert igazándiból telefon mindenkinél ott van, mindenki nézegeti ezeket, pörgetgeti, aztán a fene tudja. Míg a gép elé, meg a tévé elé Twitch-et nézni, nem biztos, hogy leülsz. Vagy én nem is tudom, tehát. De hát ugye ez is ilyen emberfüggő, van aki igen, van aki nem, tehát. Na mindegy. Na egyébként, aki esetleg még nem tud róla, szombaton lesz LEGO stream, úgyhogy szombaton 3-kor szeretettel várok mindenkit. Nem tudom, hogy mennyi idő alatt sikerül megcsinálni majd ezt a Kawasakit, de remélem, hogy egy 3-4 óra alatt sikerül összerakni. Így mondom, Tamás, egyébként, valóban. De hát most figyelj, most nézzük meg, hogy itt is ugye, például akik ugye itt voltak és néztek engem is akár, 3-4-5 évvel ezelőtt, mondjuk ha voltak 12-3-4 évesek, vagy tök mindegy, hát ők is már felnőttek. Most 18 évesen nem itt fog ülni, hanem kimegy a strandra, csajozik, meg fagyizik, meg lángos teszik, meg dolgozik, meg nem tudom. Tehát azért vannak olyan dolgok, hogy na, érted. Mit akartam? Hogy állunk? Hát most fát nem akarok vágni, mert azt vágtunk, és van is ott az elfogyott, de nem baj. Hát igazándiból raklapot kéne kipakolni, meg a izét, hogy dolgozhasson. Jó, akkor megyünk és kipakoljuk. Dark Side Hungary egy 11 fős csapattal raidel. Elméletileg erre is raktam be értesítést, és ha minden igaz, akkor
meg is kéne neki jönnie. Legalábbis egy picit késik, azt hiszem a csetel hamarabb megjelenik, és Red Light Cinema-nak köszönöm is szépen a követést. Ő már lehet, hogy egyébként onnan jött és követett be. Köszönöm szépen neki. És valakintnek is köszönöm szépen. Igen, egyébként érdekes, hogy a követéseket hamarabb veszi, mint a raidet. És Darkside Hungary-nek is köszönöm szépen. Sziasztok, köszi. És egyébként nekem miért nem jelezte ezt a raidet itt akkor ez a kis visszajelzés? Pedig be van állítva. Sőt. Mindjárt meg is nézem egyébként, mert engem ez most érdekel, hogy ez egy miért nem működő képes dolog. Igen. Egy pillanat. Igen, itt van. Ez az. És akkor nyomunk egy tesztet a raidnek. Na, érdekes. A teszt az működik. Tehát akkor jól emlékeztem, hogy megcsináltam. Hát, jól van akkor. Valami hiba van a Matrixban. Na, ezt egy picit lejjebb kell ürítenünk, mert rengeteg anyag áll bent, és annak ellenére, hogy ez nem sokat ér, és ráadásul Tamás azt mondta, hogy ide ne is rakjunk már semmit, mert ez egy halott téma, ez a raklapos gyár, azért én annak ellenére ezt le szeretném üríteni, mert csak valamennyi pénzt ér ez a biznisz. Úgyhogy... És egyébként, hogyha nem 200 liter lenne egy ilyen raklapos raklap, akkor lehet, hogy még gyorsabban is le lehetne üríteni. Meg több pénzt is kereshetnénk, de hát ezt így írták meg, úgyhogy ez van. És a másik a pellet, azt hiszem, az is még nagyon tele van. Még azt is lejjebb kell egy kicsit üríteni majd. Na. Egyébként meg Tamás, még csak egy utolsó szóra visszatérve az egészre, úgyis az van, amit az ember kitalál, hogy akar csinálni, és akkor csinálja, az a lényeg, mint ahogy a Nike-nál is, hogy just do it, csak csináld, aztán majd vagy nézik, vagy nem nézik, vagy tetszik, vagy nem tetszik, majd lesz valami. De igazándiból tényleg az van, csinálni kell, aztán kész. Vagy csinálod, vagy nem csinálod. Ez a két opció van. Jó tele lesz a pótkocsi. Azon gondolkozok, legközelebb berakjuk-e azt a autóladost, mert ez most már itt kezd egy kicsit sok lenni, tehát elpakolgathatom én itt kézzel, de ez lassan már akkora mennyiség, hogy kb. Soha nem végzek ezekkel a raklapokkal, és most még ugye rengeteg más gyár is tele van, tehát még azokat is ki kellene üríteni. Mennyi van még bent? Még 1000 liter. Az 5 raklap. Hát le se tudom üríteni ezt a gyárat. Még mindig marad majd benne. És az a baj, hogy ennek a tetejére meg főpakolni még egy sort, hát az mondjuk, hogy eléggé nehézkes. Na jó, hát akkor ennyi. Marad benne még 800, az még kijön. Oké. 4400 liter. Gyakorlatilag tele van a pót.
Lehet, hogy legközelebb tényleg egy autólovat kell már ide, mert ez nagyon lassúcska így. Viszont pénzzel már marha jól állunk. Azzal nincsen probléma. Hozunk a következő körben akkor a pelletgyárból egy pár raklapot, és akkor utána megint egy napot tekerünk, és akkor januárban leszünk, az már az az év lesz, amikor majd egyszer csak valamikor júliusban le lehet aratni azt a kevéske búzát, amit vetettünk, de azért az még odébb van, úgyhogy... Na. És itt lesz az a bevétel, ami nem lesz sok, mert valóban ez a raklap, ez igazándiból szinte semmit nem ér, úgyhogy 12 000. Tehát ezért is már nem nagyon viszünk fát ide, mert ez tényleg majdhogy nem 10-szer ennyit kerestünk volna, hogyha különböző más dolgokba pakoljuk be a fát, akár a elemekkel is, de simán a pellettel is, úgyhogy talán még a faszénnel is. De ez végül is csak ugye azért lett berakva, hogy szinte minden gyártsunk fából, tehát ne az legyen, hogy csak faapríték vagy a rönköket eladjuk, mert az mondjuk egy kicsit unalmas lenne már most már így lassan 12 óra játék után, hogy csak ugyanazokat csináljuk. Úgyhogy egy kis változatosság kellett. És itt van ez a 4,1 tonnás raklap. Mi lenne, ha középre raknánk? Akkor lehet, hogy nem csúszna el sem erre. Mert ugye ez itt eléggé el szokott csúszkálni. Itt van még. Ez ugye több mint 16 tonna ez a 4 raklap. Ami rohadt sok. Egyébként igen, tehát még egy elem árát sem. Az valami nem is tudom, 15 000 környékén van. Úgyhogy, de mindjárt viszünk is el belőle, mert egyébként az is tele van, tehát azt is lejjebb kéne üríteni, mert az sem fog elfogyni soha. Úgyhogy legalábbis ahol itt tele van, abból most mind viszünk el, mert kéne üríteni. Hát így is egy nagyon picit megmozgatja, így is, hogy középen van a nehéz cucc. Egyébként érdekes, ez például csak 700 kg. És ebből 1000 darab előre gyártott fal van benne, tehát ilyen lapok, ugye ez a ilyen gipszkartonos, szigetelt fa cuccli. Mindegy, ebből rakunk ebből is, mert ez is fullon van. Oké. Rakunk ebből is. És az még mindig fullon van egyébként, mert... Aha. Hát ez nagyon szép volt, csak nem így terveztem, hanem ezt így terveztem. Jó. Jó, jöhet még egy elem. Most jó nagy bevétel lesz. Azon gondolkozom, hogy ide a hátuljára fölfér vajon még egy raklap. Mert még ebből is van jó sok. Hát, csücskösen, de fölfér. Na, ezt még földobjuk, és akkor az is mehet eladásra. Csak például nem tudom, hogy ugye van ez amit mondtam, ez a krón olyanban, hogy autólovaddal, és nem tudom, hogy az például ezeket fölszedi-e. Mert hogyha csak a sima raklapokat szedi föl, az is nagy segítség, mert akkor már azokat nem kell pakolászni, de mondjuk jó lenne, ha mindent is fölszedne. De majd meglátjuk. Na menjünk, csináljunk sok pénzt, majd kell akkor kamionra. És abból is nem tudom, hogy miért kellene venni, mert ugye van rengeteg teherautó. Ezek a mekkek egyébként tök jól néznek, csak nem tudom, hogy elegek-e ide. Van ifánk is, de az mondjuk annyira nem. Az annyira nem nyerő szerintem. Kicsit erősebb kell ezekhez a húzásokhoz.
Na ez mennyi lesz? 60-80 ezer? Mindjárt meglátjuk. Kíváncsi vagyok. A kamionnál egyébként remélhetőleg nem fogunk, tehát ott az lesz, hogy elvileg nem fogunk fölborulni ekkora súlynál. Itt azért a forgózsámoly meg a kis traktor az elég veszélyes, úgyhogy veszélyes üzem. Na nézzük. Itt az elején már pöröghet ugye a business, mert számolja lefele a pelletet, csak ne boruljon le a vége. Jó, azt le is kapta gyorsan. Oké. Na, igen, az leesik. Mondom, az leesik. 120 000. És még maradt egy raklap, tehát ennyi a különbség. Meg még 5000, tehát 126 000. Azt mondod, a Universal Autoload az mindegyikből azt csinál? Na majd megnézem. Nem emlékszem pontosan, hogy már hogy van, de ha igen, akkor az nekem jó lesz. Mert rengeteg raklap van. Ebből a pótból? Hát mondjuk ebből ne csináljon, mert ez jó, hogy van, de hát annyira azért nem a legjobb, na. Tehát ez, hogy folyamatosan elcsúszik, legalább a kamionnál nem fog elcsúszni a kamionos része, vagy hát az eleje, ugye. Na, szerintem még egy napot, tehát mindent feltöltöttünk, és még egy napot nyugodtan átalhatunk, vagy pörgethetünk, mert szerintem jól állunk mindennel. Igen, itt még van egy kis tűzifa, amit nem vittünk el eladni. Tél van, és itt egy hóember! Ez tök jól néz ki egyébként, mekkora mosoly van már az arcán. Na, ő látjátok, örül mindennek. Ennyi. Szevasz, Pajti! Na, alukáljunk egyet mindjárt. És átmegyünk januárban, vagy januárba. Mi? Már megint ez a farkas, vagy ez a nem tudom, medve sikoltás, üvöltés, ez egyébként rohadt jó. Ez tök jó, hogy benne van. Jó, összeszarjuk magunkat tőle. Na, aludjunk egyet. És január van, és még nincsen hó. De még van hóember. A hóember még megvan. Egy kicsit menjünk előrébb, mert keljen fel az a bizonyos nap, akármilyen alacsonyan is jár. Jó, nézzük meg az állatokat. Elvileg egyre több a tojás, szépen termelnek. Már 915 darab tojás van, abból egy pár rántotta kijön. Hát a kaja az még bőven tele van nekik. És megint tele vagyunk izéval. Paradicsommal. Nézzük meg a többit, hogy áll. Igen, na itt elfogyott a fa. Ott is elfogyott a... Nem. Még van benne 8000. Itt ugye elfogyott a paradicsom. Ott elfogyott a fa. Ezeknél meg már nincsen régen fa. Jó. No. Megyünk paradicsomozni. Paradicsomlét eladjuk jó pénzért. Mert igazándiból eléggé... Most már akkor nem fogok raklapozni, mert akkor legközelebbre be lesz rakva ez az autóról, és akkor már gyorsabban tudunk haladni vele, mert rengeteg raklap van, amit pakolgatni kéne, és az órákig eltart. Még ez is most mindegy, a paradicsomot még elviszem, mert kíváncsi vagyok, hogy egy teljes pótnyi paradicsomért mit kapunk. Okés.
Ugye... Hoppá, a rakodó nem figyel. Ugye ebből már adtunk el, csak ilyen eléggé vegyes volt a dolog, mert volt közte fa is, meg egyéb dolgok, úgyhogy... Beraknád elosztásra? Az egyébként nem is egy hülyeség. Csak nem tudom, hogy mennyire... Tehát... hol van ez? Paradicsom, nem spawning, hanem... Értékesítés, elosztás? Igen, elosztás. És akkor berakja oda, ahova kell. Na, erre kíváncsi vagyok. Akkor végül is nem kell ide áthordozgatni. Igen, az mondjuk nem egy rossz dolog. Nem tudom, hogy tele lesz-e a pótkocsival-e annyi. Van még 1581. És akkor abból a... Tehát ami bent van ott, az a 2400, azt átrakja ide, vagy majd egyszer, hogyha eljut oda, és gondol egyet és átrakja. A paradicsomlé egyébként az jó, abból sok jó dolgot lehet csinálni. Oké. Víz még van a gyárban, tehát azzal nem lesz probléma. Csak paradicsom kell. Berakja a gyárba. Ja, amit már kirakott, azt már nem értem. Tehát akkor azt majd át kell hozni. Hát igazándiból ott van 2400, csak akkor egy kicsit tekerünk bele, hogy úgy... De nem... Még ott van még mindig. Vagy azért, mert nem tudja kirakni, és akkor... Azért nem hozza át, nem tudom. Na, de ez is már csúszik elfele. Menjünk el adni. Órakor rakja? Hát jó, mindegy most már. Van 15 000 liter paradicsomlénk, úgyhogy ez elég sok. Elég sok paradicsomlé. Meg kéne mind inni, akkor fú, életünk végig elég lenne egyébként, megutálnánk. Lehet belőle csinálni paradicsomlevest, paradicsomos gombócot, paradicsomos káposztát, nem is tudom még, paradicsomot. Nem tudom egyébként még minket lehet, rengeteg kaját. Én mondjuk imádom a paradicsomot, de lehet egy idő után nekem is herótom lenne tőle. Na. Azaz, számold. Számold szépen. Na, 52 000. Hát ahhoz képest, hogy ez csak paradicsom, vagyis víz meg paradicsom, meg víz meg paradicsom. Ahhoz képest szerintem elég szép bevételt hozott. Több mint $500 000 eurónk van, úristen. Pedig szinte még nem is arattunk semmit, tehát elfőznéd. Ennyi. Egyébként igen, ilyen bolonyai, meg pizzára is ugye rá lehet rakni, tehát ezek azért mind jó kaják, úgyhogy egy milánói makaróni, meg nem is tudom, tehát azért van választék bőven, lehetne csinálni. Na viszont akkor vigyük át még ezt a pár darabot, és akkor megnézzük, hogy a többit azt majd átrakja magától, mert akkor többet már nem kell pakolgatni, hanem átkerül oda a gyárba. Viszont szép a búzánk, és nem gyomos.
Úgyhogy úgy néz ki, hogy jól sikerült a gyomírtás. Na. Nézzük. Oké, és... Jó. Hát ez 8 raklap. Innentől már többi akkor majd átmegy. Csak hát ugye a vizet azért azt tölteni kell, mert anélkül nem lesz paradicsomunk. Ejjjjjjjjjjj. Majd, hogy nem leesett. Micsoda? Pomodori. Ez most nem tudom, hogy márka-e, vagy külföldiről hívják így a paradicsomot. De lehet, hogy valami szlovák, vagy szlovén, vagy én nem is tudom, cseh. De biztos nem angol, hogy tomatoes, vagy tomató. Egyébként jók ezek a üvegházak, mert ugye ebben szinte mindent lehet termelni, nem csak az alapokat, ugye epret, salátát, meg paradicsomot, hanem a többit is, csak bár ugye kell hozzá egyéb alapanyag is, trágya, meg nem is tudom, mag, talán vetőmag, ha jól emlékszem. Na. Oké. Gyorsan betekeri. És akkor ugye ez most a 8 raklap volt. Hát elméletileg 4000 liter, de ugye már elkezdte feldolgozni. Az már csak maradt, de majdnem 4000 liter. És akkor ugye egészkor még be kéne csapnia azt a... Igen, azt hozzá is csapta, jól van. Na, tehát akkor lesz még bőven itt paradicsom, jól van. Viszont azt írja, hogy esni fog majd a hó. Kíváncsiak majd, hogy fog kinézni itt a havas rész, mennyire fogunk csúszkálni. Na, és akkor legközelebb tényleg már majd autóladdal fogunk pakolgatni, nem kézzel. Aztán vágunk még fát, ott ugye egyre beljebb megyünk majd, és akkor hát amint lehet, majd már tavasszal szántani majd kéne. Nem tudom, hogy következő évre mit pakoljunk be, vagy mit ültessünk, vessünk, mert ugye majd azt időben kellene megoldani, hogy ne csúszunk ki az időből, mert ugye tehát ha ilyen zabot meg ilyesmit akarunk, akkor azt még márciusban kéne, vagy mondjuk kukoricát, azt áprilisban, majd meglátjuk, nem tudom. Hát füvet nem akarunk, úgyhogy az nem játszik. És hát nem tudom, hogy hány fát kell, de azt hiszem 20-30 fáról volt talán szó, hogy annyit még legalább ki kell vágni, ugye, hogy meglegyen ott a legalább ekkora terület, hogy 2 ekkora területen tudjunk már gazdálkodni. Megmondom őszintén, hogy hát a fele tudja. Jó lenne tudni, hogy az tényleg most az fél hektár, 1 hektár, de valami hasonlóan itt elkezdjük felszántani, és hát én nem tudom. Ebben a vonalban, ugye most innen sokat nem látni, de bejövök ide a susnyásba. Hát legalább idáig, tehát úgy legalább ugyanakkor a föld legyen, mint az, úgyhogy ennyit majd, fú, ez rengeteg fa lesz. Lehet, hogy oda is berakunk egy autólódos farönkszállítót. Az lenne az igazán jó megoldás.
Jó lenne egy kis földművelés is. Most már farmingban most már kéne földdel foglalkozni, nem? Tehát így földműveléssel. Igen, amúgy, tehát nem árthat meg, mert egyelőre szinte csak fát vágtunk. Na jó, azért volt szántás, vetés, aratás még nem, de majd lesz az is, úgyhogy... Jó, hát kell még. Ilyen az egyébként, hogy ha ki kell alakítani a szántóföldeket, tehát nem készen vár minket itt a föld, hogy csak be kelljen vetni, de nem baj, mert legalább van mit melózni. Igazándiból állatokat is szeretnék még, mert ha jól emlékszem, akkor van berakva birka is ebből a fás megoldásból. Már nem is tudom, hogy a csirke azonnan van-e. Közepes csirkeól. De ez is ilyen fa kinézetű, tehát fából van a kerítés, meg az épület is a birkáknak, és ebben 18 birka fér, az egyébként bőven elég, és szerintem itt lesz a fészer mögött majd, tehát még ott egy kis takarítás kell, pár fát kivágni, és akkor jöhetnek a birkák, azoknak kell majd füvet nyírni, meg hasonló. Igen, birka az jó, mondjuk maga a gyapjú az egyébként szerintem nem sokat ér, mindjárt megnézzük, itt van gyapjú. Hát 2600, de ha azt nézik, hogy csak víz kell nekik, meg egy kis fű, akkor teljesen jó, csak nem tudom, hogy milyen gyorsan szaporodnak, mert abból sem akarok túl sokat venni. A tojás is jó, csak éppen lefele megy az ára. Pedig most már lassan elkezdenek termelni ezek is, mert már 70-en vannak, lassan elérik a 100-as számot. Na, szépen szaporodnak, nem minden tojást szedünk ki, van, ami benn marad, és akkor kikelnek belőle a kis csirkék. Ez belőlük kendermagos, meg én nem is tudom. Na. Egyébként 305 liter búzánk van, hogy mire elérünk oda, hogy a búzát le tudjuk aratni, ez a zsák el is fog fogyni, úgyhogy kelleni fog majd a saját új búzánk, amit learatunk, úgyhogy ennyi. Hát ez az új fészer meg ide nagyon kellett, mert ugye van itt egy csomó minden, amit el kell ide tárolgatni. Úgyhogy hát a nagy az nem fér be, az ifa sem fér be, de mindegy. Olyan óriási fészer meg nincsen ilyen fás, amit én akartam ide, ugye, mert ez kicsit ilyen tanyasias, meg faépítésű, ami csak lehet, hogy ne ilyen nagy beton, meg téglaépületek legyenek itt az erdőben. Valahogy így álmodtam, meg így képzeltem, hogy nagyjából így nézzen ki, úgyhogy... Na, hát viszont akkor eddig tartott a mai stream, és akkor ne felejtsétek, hogy találkozunk szombaton 3-kor a LEGO streamben, remélem, hogy minél többen rá fogtok érni. Nézzétek meg a YouTube-on, most már az új sorozatokból mindegyikből fönn van az első rész, dobjatok egy lájkot, ha tetszik, vagy írjatok egy hozzászólást. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ennyi lett volna a mai stream. Jó ét mindenkinek, szevasztok, szombaton találkozunk, addig is ciao ciao.